Visszatértünk, haló. Elméletileg újraindítottam streamet is. Most már meg is osztottam, lehetséges, hogy most már elhárult a probléma. Megy is a Nintendo reklám. De szeretem. They can't even recuperate what they've used here. Question is, what do they want? Do they want to elevate themselves more? What layer are they playing for? Hello, chat. So far, I'm trying to see as well who might be peaking for that high ground. It is 9th zone. It's the first moving, and it commences. Yeah, what they're doing, you can see it. Peeking through the cone, gathering information. Give them flexibility and options. Do I stagger myself? Do I continue to stay towards the front side? Depending on what they see here is going to give them that answer. As Mustache bumbling a little bit, trying to make it on over to Malibuka as players cut off his path with the grapple blade, but no harm, no foul. Able to reunite into the same box. Voco and Vortexers having to do the same thing, but 21 below the damage threshold. The coming out from Voco is going to get him above, but he takes a shot himself, trying to reunite with Vortexers, so that way they can try to heal up as best as he can. Rendben, visszatértünk közben, nem tudom mi történt. Az internetemben nem valószínű, hogy probléma volt, mert a Twitch az működött, a Fortnite működött. Nem tudom mi történt. Karcsi bejött a Discord szerverre, üdvözöljük Karcsit. Az Karcsi. Most csinálja valamit meg a verification. közben itt van Mixon, elvesztette a csapattársát, Pinget. Mixon has to clutch it up. He has that mythic frenzy. He has a good amount of builds, even ahead of zone. With those 3 medkits, the potential to play back and slow when he runs out of materials. Murstache, Malibuka though. Ezen itt van Murstache és a Malibuka, akik valószínűleg meg tudnák szerezni az első helyet, azonban Murstache-nek nincsen túl sok áramója. Az problémát jelentett neki. Itt van Volko és Vortexers. Volko most halt meg. Vortexers is egyedül maradt. Egyetlen egy lövése van az AR-be. Viszont van ennek 2 medkit, ami jól jöhet, hogyha a Stormba kint kell maradnia. Mert nem tud rotétálni. Eyedrop és Nebs is él még. Vortexers beesik valakinek a boxában, meg is hal. Ennyi volt számára ez a meccs, viszont Vidal és Rezon vannak fönt a high groundon. Itt lehet nekik az előző game után a comeback. Az előző game-et nem kezdték az előző game nem sikerült túlságosan jól nekik. Hamar meghaltak, nem kerültek be a placement pontok közé. Közben Marius és Sanglid meghal, az előző game győztese. Cserés ez az ember. Közben próbálnak átvenni egy falat, próbálnak refresh találni, ugyanis nincsen Mattia Cserének. Bemarad a körben, Nebzet le tudja nokkolni. Talál egy kis lootot, talál medkitet, amit fontos volt neki, ugyanis nem nagyon volt HP, Rezon és Védel pedig még mindig önt vannak a high groundon. És összekötik magukat közben Cherry 7 HP-val próbál szólóklácsolni, megöli őt. Kiölte meg? Közben Rezon megöl, igen, Rezon ölte meg Cherryt. Eyedrop is elesik. Andilex és Kay is meghal. 2v2. Rezon beugrik a boxba. Rezon lemegy a földre. Védál is beugrik. Védál elkezd medkitezni, azonban abba kell hagynia, de nem veszti el, de megint abba hagyja, és közben Védál azonban leesik, leejti őt az ellenfél játékos, és megöli ellenfelét. Ezzel Rezon és Védál megnyerik a gémet. Nézzünk is vissza. Nézzünk be
Fortnite-ba, és nézzük meg, hogy bassza meg, leállítottam. Semmi baj. Fortnite-ot? Ha leállítottam a Fortnite-ot, akkor mindjárt megnézzük a leaderboardot. Valószínűleg ezzel Védál és Rezon át fogják venni a vezetést. 460 ponton állnak, valószínűleg át fogják ezzel tudni venni a vezetést. 1 year ago, Reason, Chapter 4, Major 1, first place, day 1, but dropped down to third place, day 2. They said, we're not doing it again. Reason wants to change history. Can they do it, though, is the question. There's 3 people that can help us answer that. Frankie, Levin, Mini, what you got? Well, there's 2 people that can help you with that. And Na, megint I'm ott van just az a gonna 100 help gyerek. them talk through the situation that we just witnessed. Because as the boys just correctly said, Vidul and Reason didn't have the best game one. Kommentárok között. Mi van a kommentárok között? Establishing that high ground dominance again. We've had low, we've had high. I wonder where we're gonna go next, Levin. Max Verstappen from AliExpress. If Vidal and Reason have anything to do with it, it's going to be a show. It's going to be entertaining because that is what these guys do. They entertain. Like the caster said, they were asleep still, you know, they actually, you know, it wasn't actually them playing, you know, or somebody else just, you know, they weren't really there. But now they are here, they're reminding us exactly what they're capable of. And I mean, Mini, that is the kind of momentum, that is probably the best game they have had so far, right? You know, you looked at the first 6 games they had yesterday, and it was like a weird one. I think you mentioned it earlier, right, where you looked at the list of games they had and thought, I can't believe they're actually in first place of these games, you know? Like, there's nothing that's jumping out to you, but now a statement win here. Yeah, and Vidal said it himself. He was like, hang on a sec, how are we actually in first here? And I think now it just shows that they are actually deserved to be in that position. They haven't fluked it on day 1. I think this is a nice zone for them because it ended up in a similar sort of area to what we saw in the previous game. So it was like they had that practice of that rotation. They knew what they did wrong in that first game and could actually adjust their strategy. What I did like, though, we haven't really seen Vidal and Reason on height this season. I haven't seen them performing this well in this level lobby on height. So it's nice to see them going for that, particularly in this sort of format as well, when you're gonna get those 1.5x points. A massive win like this is gonna be huge for this team because it just keeps them. Így van, fölmentek a high groundra, végig meg tudták tartani, és meg is nyerték a gémet. High ground nagyon nagy előnyt jelent ezekben a mérkőzésekben. Közben elindult az opera, és megsüketülök a faszomba. Akkor vágett. Köszöntöm, hogy miért indult el. They used to love high ground, right? They used to be up there and they used to show out. And so it's good to see these guys going back to almost their roots, you would say, you know, playing for height there. Really, really fun game from them. I feel like it's quite an intelligent decision. Nézzünk egy leaderboardot végre. Ne beszéljetek. So let's just build up and then we're absolutely ready for anything. And I, for one, am ready to see the leaderboard because I have a feeling that Vidal and Reason would have scooted back up to that number 1 spot. Így van, Védel és Rezon az első helyen vannak. 460 ponttal, Merstac és Malibuka maradtak a második helyen. 433 ponttal állnak jelenleg. 27 ponttal vannak az első hely mögött, az még teljes mértékben hozható. Pablo és Bevi leestek a harmadik helyre, azonban még így se állnak túlságosan messze. Az első helytől 419 pontjuk van, 41 ponttal állnak az első hely alatt. Ping és Mixon továbbra is tök jól tartják magukat, 1 pontot sikerült felhozniuk. Itt van Cade és a kimondhatatlan nevű úriember, ők is egész sokat jöttek fel. 1 perc, 9 másodperc, vagy 1 perc 45 múlva kezdődik a következő game. Kíváncsi vagyok, hogy Karcsit stream szavába behúzzam. Hol van a Karcsi? Hát el is ment. Absolutely, man. Elment a You Karcsi. look at the list of great players who have never won an FNCS. For me, I think Thomas HD probably is number 1 on that list, but if it wasn't Thomas, it would be Malabuka, right? It's 1A, 1B in that regard. And so, look, I think we're going to see some history today. Jason és Vino leestek a 10. helyre, valamint azt nem láttam, hogy Kvízi és Thomas HD mennyire estek le ezután. Lixi és
most már meg tudjuk nézni, mert megnyitottam közben itt a Fortit nagyba. I mean, Mustache's done it before, and so you'd like to hope that experience will tend well and lead in their favor. So Dik egy kölcsi. if you can keep on pulling out moments like this one, look, these guys in their Talán element, hagyjam, vagy nem. stay right here. Like, Ne hagyd benn most. you just need to get a limbs. There's Mert nincs no erre players better fölkészülve. than Mustache and Malibuka at that task. Can we also talk about some of the duos that aren't quite getting victory royales, but are showing themselves to be game for a fight? I'm thinking about Ping at the moment. We just saw so much from him and his duo in this game, and actually across the weekend so far, Levin. Gyerekek, le van sülve az agyam. Szóval itt a leaderboard. Thomas HD és Quizy a 8. helyre estek le, Tyson és Vino 10-ek. Nekik nagyon-nagyon nagy comeback-kel mostantól, hogy meg tudjanak esély legyen győzelemre. iDrop és Nebs följebb jöttek, ha jól látom. Bár nem vagyok benne bizt. Hogy nem jöttek följebb? Nem, ha jól tudom, ők is lejjebb estek egy kicsit. Azonban akik följöttek, az Kate és a kimondhatatlan nevű csávó, valamint Mixon és Ping ott maradtak talán, ahol voltak, vagy egyel följebb jöttek. Pablo Wing és Bevisein pedig továbbra is jól tartják magukat, azonban lejjebb estek 2 helyet. De nézzük a következő mérkőzést, ugyanis nem sokára el is indul. I can't even imagine who is going to end in the top 3, so it's what I love to see. It's the constant action, but also the adaptation that these players have to do. Yeah, and honestly, I think Veno and Tyson, one of those teams, gonna have to adapt. 2 games so far where they're just not having their way. Things are just going horribly wrong. They're stuck in positions, again, having to find Surge. And that's why throughout the course of the game, they're going ahead and rotating toward Forecast Tower so they can find Nézzük that Mongrali. Luckily for us, the battle bus is ready and we can get right into the game. Nincsenek benn Mongrali. Nem, hogy nincsenek bent. Most haltak meg, geci. Ismét. Jézus. Mongrál és Visztersevics ismét meghaltak. Quizy és Thomas HD úgy látszik meg fogják nyerni. Láv és Lert így is van. Előzőleg elvesztették ugyan, de megint most megint meg tudták nyerni. Akár csak az ezelőtti gémek, az ezelőtti összes gémbe. A harmadik gémbe vagyunk összességében a mai nap, még ezen kívül 3 lesz hátra majd, hogy megtudjuk, ki nyeri végül ezt az egészet. Leállítottam a streamet, és elment mindenki, nem viccelek. És hát nem állítottam le, hanem megbaszott az internet, vagy nem is tudom. A hangom meg elmegy. Az infóházim meg nincs kész. Védál és Razon ismét a Snooty Steps-be ugrottak, ahová Vox és Pixie és ugrik. Azonban láthatjuk, hogy Pixie és a Voxé lesz a Mythic és a Medál, Mythic Shotgun és a Medál. Ske próbál bujkálni, azonban nem túl sok sikerre, ugyanis meg fog halni. Ez azt jelenti, hogy Hen és Ske meghal és kiesnek ebből a gameből is. A possible forecast tower, because more times than not, it was them that were going for it. And that forecast tower can be Azon is védel közben útolják Snooty Steps. Valószínűleg most se fognak harcolni a Mythic Shotgunért, csak odébb állnak a helytől, és as they know they do have some players close by. However, there's nothing they need to do. nem fogják fölvenni a harcot. Ezt az előző gémekben is láthattuk, mindig Vox és Pixie lett a Mythic Shotgun. Azonban Razonék így is meg tudták oldani eddig a gémjeiket, és így is az első helyen állnak.
itt van az első, a mai nap első játékának győztese, és lehetséges, hogy rá fognak ugrani ellenfeleikre, meg fogják őket lepni, így is van, ráugranak Szenglitre, azonban a másik oldalról Marius szanaszét lövi őket, így hatalmas sebzéseket kap Mixon, Ping is nagyon kapja a damage-et, le is megy a földre, meg is ölik, ezzel meg is szerzik az elegendő Storm Surge damage-et, de ezzel nem elégszenek meg, mert tudják, hogy 2v1 van, be kell ugrani a boxba, azt túrják, azonban Mariusra egy hatalmas Prefire-t ver Mixon, bent tartják a boxban, de meg tudják ölni, mind a kettejük 1 HP-s, 27 HP-ja marad. Szenglinnek, Mariusnak szerintem maximum 5, de lehet, hogy még annál is kevesebb, de meg tudják ölni végül Mixont, és végül sikerül megszerezniük a 2 killt, valamint az elegendő damage-et a Storm Surge-hez. Malibuka és Mustache közben már kilútolták Fencing Fields-et. Úgy látszik, hogy már elhagyták a contest, akik ide ugrottak, azok már elhagyták a helyet, és nincsenek itt, azonban még a környéken látható egy csapat, valamint a másik oldalon egy pillanatra lehetett látni egy narancsárga kis nyilacskát is, de nem nagy veszély számukra. Nem jelent veszély számukra. Egyik csapat sem. Közben ismét itt egy toronyért megy a harc, vagyis hát tornyot akarnak megszerezni, de valószínűleg itt ment valamiféle harc is. Igen, látszik, és Cherrynek van egy kíje. Közben itt van Vico, a társa, Pink, nem tudom, hogy hol van. Pink itt van lent, ő is él még. Valószínűleg sikerült megnyerniük a... Valószínűleg sikerült megnyerniük a 50-50, de nincsen kíjük, amit mondott a kommentátor is. Szóval elképzelhető, hogy csak kikerülték egymást, vagy esetleg máshova ugrottak, és nem ugrottak be a másik csapathoz, vagy csak nem foglalkoztak velük. Ott látszik két ember glide-ol, próbál damage-et szerezni. Pico, erről hallottam, egyszer el is találta. Itt van Kidu és Kidu Grand Glacier-be van, ahova jól tudom, Jason és Vino ugrik, azon gondolkodom, hogy vajon ők hol lehetnek. Itt van Kate és a kimondhatatlan nevű emberke is. Milán, neked még mindig az a tippet, hogy a rezenék fognak nyerni? Igen, mindig is az marad. Meghaltak már? Nem, még nem. Jó. Még élnek. Amúgy, mint a mongrálék. A mongrálék azok nagyon alul teljesítenek. Szerintem ennél mindenki többet vár tőlük. Még van igaz 3 game, de... De Chapter 1-ben így játszottak volna. Ja, a Chapter 1-ben tesó ilyen játékkal biztos megnyerik az összes létező dolgot. Tehát, nyilván most már olyan mechanikák vannak, amit így... Közben Pixie és Vox is megszerezték a saját is tornyukat. Lehetséges, hogy Voxnál van a Mythic Shotty. Ugye ők azok, akik odaugranak rezonék mellett. Közben itt van Pablo Vingo és Bevi, szerintük a Rumble Ruins-hoz ugranak valószínűleg, vagy csak lehet, hogy ide keveredtek. De itt a környéken van, ha jól látom, 2 vagy akár 3 csapat is. A távolabbi részeken is föllelhető 1-2 csapat. Például ott a minimapon, ott a felső részen is
van egy-két And it almost makes you csapat. wonder if they're just able to stay alive as a full duo. As Mary just kind of misses the crash pad play, hits his head on the roof. Like, how good would Pablo and Bevies be on that leaderboard if they were able to play out those respective games together? Might have made a world of difference. It's always the what ifs, Jacob. It's always the what ifs. For candies and nuts, we'd all have a Merry Christmas. And the happy holidays. Marius and Sangild with 4 on the board. On the train tracks, this is, I believe, where the last game did end. As we look at Volko, Vortex. Közben Vortexers és Volko egy bokorban ülve Victory Royale and an FNCS Finals észre lettek véve. They've been getting to the late game, especially Kimadhatatlan nevű ember, valamint csapattársa. not yet able to secure another win. Elkezdték őket lőni, de Uh-oh. sikerült semmiféle damage-et. Gets a knock on the Veno in the feed. Közben And even gets Veno a cleanup. That's not the best situation for le them to be in, lett especially with a lőve, couple és of Tayson egyedül marad. Now even saw Veno after one of those games talking about taking Ami back control. just ismét watch. nem You gotta túl imagine jó jel complete with számukra, a statement like that. Maybe és az getting előző game a se, little aggressive because you know as well as I do, one of their biggest problems se throughout jött ki this nekik jól, FNCS is how leestek they're a handling 10. the helyre, surge in these set és hogyha lobbies. most Taysonnek egyedül kell maradnia, akkor nem valószínű, hogy túl sok pontot tud összeszedni, bár ki tudja, láttunk már a mai nap egy elég durva szóló clutchot, és Tayson pedig 5-szörös FNCS winner, bármit Benno knocked out of the match once again, another solo megcsinál, following who's on the top of the leaderboard. They have dropped down, you can see though, to 10th place with 326 points. But we said it recently, one big match is what they need. They got it in the last game of day 1, and anything's possible here in day 2. Gotta be able to have mental toughness. It's leaderboard körülbelül minden egyes mérkőzés után változik, minden egyes mérkőzés után gotta be able to más stay áll composed. And one thing I learned, a you know, tetején, de eddig legtöbbször Rezon és Védál álltak legtetején, de nem is ez számít, hanem az, hogy a legvégén ki fog a tetején állni. Itt van Janis és Flixi, egyelőre még ők sem haltak meg, túléltek. Tayson közben tudja rebootolni valószínűleg társát, azonban már jön ide 2 csapat, és valószínűleg le is fogják lőni a levegőben társát. But there is going to be another team ready to pounce. They're trying to take him down, and Veno gets dropped just as fast as he got. Venót meg is ölik, és most Taysonon a sor, hogy le legyen lőve. Azonban Tayson megpróbál menekülni Lazen és Lox elől. Nem is csinálja rosszul egyelőre. Ki tudott osztani egy-két sebzést. An emergency for Tayson put into crisis as now he's in the 1v2. It looks like the opponents almost want to force out this engagement with the shots coming from Tayson. They look a little scared as they're not being completely aggressive here. Has the time to recuperate his shield with that Flowberry Fizz. Ma nincsen bent Tayson a körben, és itt van a közelben iDrop is, akire esetleg megpróbálhatna rámenni. So many things can go wrong here. És ismét összeszedte azonban társának egy reboot kártyát, és lehetséges, hogy game során majd megpróbálja még egyszer rebootolni Vinót. Bár lehetséges, hogy ez nem fog neki összejönni, közben látjuk Setit és Kamit, hogy a vonaton vannak, vonattal rotételnek be a körben. Tayson közben egy hatalmasat ráver iDropra, és megpróbálja lelőni, valószínűleg észrevette, hogy iDrop is egy szóló, és ez így egy fair 1v1 lehet, azonban itt van közel még mindig egy csapat is. Tayson inkább kimenekül a körbe, azonban ez nem biztos, hogy a legjobb ötlet, bár hogyha elsikerül menekülni a csapat elől és iDrop elől, akkor a 3 medkitet felhasználva ki tudja healelni a kört, és máshol be tud jönni, ahol biztonságban lesz, vagy akár a körön kívül meg is próbált rebootolni egyet, bár erre nem látok túl nagy esélyt. Közben Malibuka és Mörstech próbálják megszerezni a
szigetet, de Mörstesnek nincsen semmi built around the flag here, so HP-je se shieldje. a bit of extra loot as the medallion gets split up, so they do not have to use those consumable heals so early on. They should be able to get some extra as well now. The question is though, will these other duos De most már sikerült föl hílelniük. Itt van egy másik csapat is azonban a szigeten, akivel harcolniuk kell majd a lootért. Meg is szerezték a lootot. 133 points. Not only gonna be able to capture that, but they're on top Most már of csak Rift meg kell Valley. Good way into várniuk, the zone amíg as well. So no matter szűkül a where kör, pushes or és pulls, majd a szigeten lévő or launchpadeket stash, tudják whether you use the használni Flowberry Fizz or just the regular old launchpad, rotationhöz. have an easy chance rotating in towards zone. Tayson still, you can see him still trying to find that reboot card. Yeah, it's gonna be difficult. He is taking the safer option to go to Grand Glacier though, inside of the zone. And he's not the only player that's getting a reboot here. It's eye drop, but you saw the duo creeping in once again in a similar scenario to what Tayson just went through. Eye drop picks up Nebs. Nebs on the other hand though isn't gonna go down just yet, but they're forced again into an Eyedrop engagement into this battle. és where they don't Nebs have the közben, advantage ha jól yet. látom, ő lett rebootolva. Próbál damage-et szerezni, azonban nem nagyon sikerül ez neki. Eyedropnál van 2 darab medkit, megpróbálják kihasználni a slurp barrelöknek a életerejét, és hát a bennük rejtőző 10-10 életerőt, közben Taysonnek Grand Glacierben, azaz a kezdő helyükön sikerült Vinót föl bútolnia, és itt a hegytetőn lévő launchpadet fogják használni egy medkit után, hogy bekerüljenek ismét a körbe, és visszajöjjenek a mérkőzésbe. Going to the launch pads that are naturally placed on top of the mountain here to fly right back into zone. Bár ezzel a zónnal nem valószínű, hogy All the way. They even have those spare medkits to heal up, but le tudnak I wonder how much menni a damage kör Tayson was közepébe, able to csak get éppen, hogy a before kör szélére ending those tudnak majd engagements, leérkezni so valószínű. it shouldn't be too bad for this duo, but they will definitely need to do. Igen, valószínűleg a kör szélére fognak beérkezni a romok közé. Közben itt van a közelben Seti, akinek nem látom a csapattársát, Kamit, aki letörte Taysont, és elképzelhető, de ott van Kami is egyébként. Elképzelhető, hogyha megtudják, hogy a 2 játékos a Storm legmélyére jött vissza, és Taysonnek nincsen shieldje, akkor megpróbálják majd őket legyőzni. Közben a Firestouch és Maribuka kerülnek harcba a szigeten. Ugye láttuk, hogy ők megszerezték a lootot, de mennek tovább, meg fogják valószínűleg szerezni ezt a 2 killt. Meg is szerezték, Firestouchnak van 2 killje, megszerezték a refresh-t is. Cap Mattia van most már, és szereztek még plusz medkiteket. Először is egy headshot snipe Firestouchtól, egy nagyon szép quickscope-pal sikerült elindítania ezt a fightot, és utána már a 2v1-et sikerült kivitelezniük. Eyedrop és Nebs közben a Storm mélyén egy cache-t szedtek össze, azonban ezt egy csapat észrevette, és rájuk mennek. Most a Storm mélyén harcolnak, ami nem feltétlenül jó, ugyanis lehetséges, hogy ebből mind a 2 csapat negatív kimenetellel, vagy hát halállal fog esetleg kijönni, vagy hogy mondják ezt, segítsen valaki. Közben Eyedrop és Nebs is elnyomtak egy-egy medkitet. Az ellenfél csapatnak, vagy hát az ellenfelüknek nem tudom, hogy van-e medkite. Tehát nekik nincs több HP híjük. Legalábbis Eyedropéknek nincs több HP-jük, azonban lenokkolják az egyik ellenfelet. Itt van a másik, beugranak a boxába, benn vannak a boxában, és őt is meg tudják ölni, azonban Nebs lemegy a földre, valószínűleg a Storm ölte meg, nem bírta a sok sebzést, és Eyedropnak ott kell hagynia Nebset, ugyanis az ellenfél csapatnak se volt
semmi HP híje, és közben Venu megölte Kamit, és nem tudom, hogy túlélték-e a Stormba, vagy ki tudtak-e, vagy hogy meghaltak-e a Stormba, vagy ki tudtak-e jönni. Közben Malibuka pont most mondták be, hogy Vino és Taysom meghaltak a zónba, ami nekik ismét nem túl jó, mert 30 csapat van még hátra, ami azt jelenti, hogy nem kaptak még eddig, ebbe a meccsbe sem kaptak placement pointot. Viszont itt van Malibuka és Mercedes, ők azonban még élnek, kijöttek ugye a szigetről élve. Mercedesnek a headshot snipe-jával sikerült 2 killt szerezniük a szigeten, amivel 6-6 pontra tehettek szert, tehát összesen 12 ponttal már pluszban vannak. Itt vannak az első helyen álló emberek, Rezon és Védál, éppen harcolnak egy csapattal, akik nem állnak túlságosan jól HP ügyileg, de lehetséges, hogy most föl tudnak majd healelni. De ha esetleg nincsen híjük, akkor lehet, hogy érdemes lenne rájuk menni, de van nekik. Föl tudtak egy kicsit jönni HP ügyileg. Jó van, Petike. Menj aludni inkább. Na. Ezt Milánka nem beszól neki Discordon, hanem érted? Még leírja neki chatre, vágod? Milánka nem a mute-olva. Szép munka. Itt csak nem akarok beleszólni a nagyon jó kommentálkodásba. Ez nagyon fasz a kommentálkodás, csak nem tudok beszélni, az a probléma ezzel. És Petike már is hagyta a streamet. Ennyi volt. Nem baj, legalább egy néző átlag alá nem megy. Nagyon jó. Ja, mégsem. Megírt. De ezt a falat nem raktad volna oda? Akkor ezt légy szíves, mondd meg a német barátainknak, jó? Köszi. Rezon közben quickscope-ol egyet. Nem tudom, jól látom, hogy Védálnál és Rezonnál külön pontokat mutat ez a szar. Tájban töltöm Petikét. Ment a Theo. Ennyi vagy, Petike. Várjál, véglegesen van, nem kíváncsiak milyen izét ír. Milyen amban kérelmet. Tudod, leír egy izé. Kistesom volt. Vigyázol? Aha. Nézd, itt vannak, Flixi és Jenis van itt, tudom is a nevüket. Látod? Ott vannak itt balra tőlem, csak most nem azt nézem, majd ne legyen föltűnő. Közben itt kiszedem ezt a fát, mert tudom, hogy nincsen itt mellettem senki, aki veszélyeztet engem. Közben Rezon és Védál lemennek a földre, mind a ketten meghalnak. Még előtte sikerült azonban egy killt összeszedniük, ami 6 pont plusz, de nekik sem sikerült beletenniük a kezüket a placement pontjuk, de sikerült még egy-két placement pontot összeszedniük, közel vannak már az 500 ponthoz, de Mercedes és Malibuka még él, akik nagy kontenderjei, nagy versenytársai az első helyért Rezonnak és Védálnak. Közben már, jól látom, le tudtak nokkolni egy játékost, így igaz, Mercedes le tudta nokkolni azt a játékost, aki próbált ott elfutni. A Petikét már megint kibasztat 600 másodperce, szép munka. Flixi és Jenisre megy rá, és hát grapplerezik oda Mercedes Flixi és Jenishez. Azonban most már megtalálják a helyüket a híd tetején. Kíváncsi lennék arra, hogy van-e valaki a high groundon, és hogyha igen, akkor ki az. Pink és Vikó, ha jól láttam, még élt, legalábbis Vikót láttam, úgyhogy elképzelhető, hogy nekik ez lehet az a game, amiben egy kicsit vissza tudnak jönni. Így van, itt van Bevi és Pablo, most mind a ketten élnek végre az endgame-be, nekik is még van esélyük beleszólni itt az első pár helyezésbe. Bevinél van 2 Big Shield és 4 mini.
Pablonak nem látom a lootját jelenleg. Viszont Bővinél nem volt shoti, vagy volt shoti, és sniper azonban nem volt nála AR vagy SMG. Utrik és Svizi van a high groundon, meg is mutatják nekünk most már. Ha jól emlékszem, ők már egyszer voltak a high groundon, csak elvesztették, úgyhogy ha most nem vesztenék el esetleg a high groundot, közben Bevi és Pablut több oldalról is széttúrják, Bevinek 3 HP-ja maradt, Pablunak alig van shieldje, Pablunak letörik a shieldjét is, Merstac és Malibuka volt az, akik közel voltak hozzá, Pablunak menekülnie kell, Bevinek konkrétan 1 HP-ja van, muszáj egyszerre fizzelniük, valamint el kell nyomni egy medkitet Bevinek, ahhoz, hogy életben maradjon, ugyanis egyetlen másodperc a körben és lemegy a földre. Bevinek úgy látszik nem nagyon sikerült benyomnia azt a medkitet, úgyhogy be kell nyomnia még egyet, mert közben megszavarták. Kíváncsi vagyok, hogy a high groundon lévő csapat még ott van-e, és a Storm Surge is veri közben egyébként Bevit és Pablut, úgyhogy muszáj lesz vagy killeket találniuk, ugyanis már Mattia sincs sok Pablonak, már csak 6-5-3 buildje van hátra, muszáj lesz neki. Itt valószínűleg ez egy solo player, úgyhogy érdemes lenne bemenni a boxába, be kell túrni magát SMG-vel, egyszerre mennek ketten. Nem sikerül bekerülni, el tud menekülni a játékos, nagyon kevés élete van azonban, de nem tudják sajnos kivitelezni a killt. Pablunak érdemes lenne benyomni egy big shieldet, és adni egyet a társának is. Svizi és Putrik még mindig fönn vannak a high groundon, hogyha ezt nem veszítik el, akkor nagy esélyük van a győzelemre, vagy legalábbis közben Pablut és Bevit meglepi egy játékos, és 2-1-ben le tudják őket győzni. Közben Merstac meghal, Malibuka egyedül marad, Merstacnek viszont 6 killje van, az nagyon-nagyon sok pont, már 505 pontnál járnak, ezzel szinte biztosan átveszik az első helyet. Már 511 ponttal állnak, Malibuka benyom egy medkitet, azonban egyedül marad, és még fönt a high groundon most már Kvízi és Thomas HD van, akik az előző game elején meghaltak. Vajon Putrikkal és Svizivel ismét mi történt, hogy elvesztették a high groundot, hogyan sikerült, arra majd kíváncsi lennék, hogy hogyan vesztették el. De Kvízinek és Thomas HD-nek ez lenne a tökéletes game ahhoz, hogy vissza tudjanak jönni, ugyanis az előző gameben teljes mértékben kimaradtak a pontokból, ugyanis meghaltak offspawn Lavislerben az őket kontesztelő csapattól, de ez tökéletes comeback lenne nekik, hogyha ezt a gémet meg tudnák nyerni. Közben Marius és Senglid próbál itt a low ground környékén killeket szerezni, Pinket és Vikót találják meg. Ez az a csapat, akinek elég kevés pontja van, mert eddig a folyamatos off-spawn fightokban vagy ők haltak meg, vagy megnyerték a fightot, de viszont később egy third party megölte őket. Thomas HD közben egy killt sikerül szereznie, megöli Pinket és Vikót, ha jól láttam, mind a kettőket ő fejezte be. Ha jól látom, meghal, mivel leugrik. Atlantic, Marius és Senglid van lent a zónban, Vox és Sefin heal-el, Marius megy vissza, próbál killeket szerezni, Senglid közben heal-offol, egyetlen medkitje marad már csak, Kvízi a high groundon is próbál heal-offolni, lehetséges, hogy nekik még hátrébb vannak tartalékban medkitjei, bár nem valószínű, mivel lemegy a hídra, de lehetséges, hogy ott látott valamilyen lootot. Senglidnek elfogytak a medkitei, próbál keresni embereket, próbál keresni medkitet, ott egy medkit nem tudja elnyomni, és Kvízi végül megnyeri a mérkőzést, és Thomas HD és Kvízinek ez lehet a nagy game, amivel sikerült visszajönniük. Mindjárt meg is nézzük, hogy pontosan meddig sikerült ezzel a gémmel visszajönniük, be is menjünk Fortnite-ba, és megnézzük a leaderboardot. Marius és Senglid van egyébként ezen a napon teljesen legelől, több mint 110 ponttal vezetnek a mai napon, de ezt tudjuk, hogy egyáltalán nem számít, ugyanis az összességében
nézett eredmény számít, ahol Malibuka és Mörstecs vezet 523 ponttal, mögöttük a hamar eleső Rezon és Védál van 487-tel, nem túl nagy a különbség, de azért az már okozhat problémát, hogyha nem tudnak jó gémeket menni és meghalnak, ugyanúgy, mint az előző gémbe. Quiz és Thomas HD visszasikerült jönniük ezzel a gémmel. 480 ponttal a harmadik helyen vannak, Pablo és Bevi Saint egy helyet buktak mindössze, 458 ponttal vannak, ők viszont már egészen hátul maradtak az első helyhez képest. 5. helyen van Marius és Szenglid, a mai nap vezetői, igazából 360 pontot szereztek a mai nap, 437-et összesen, ha tegnapi napon jobban teljesítettek volna, akkor a mai napon már lehetséges, hogy teljesen elő lennének, akár 100, 150 és talán még 200 pont előnyük is lehetne, de a mai nap eddig nagyon jól megy nekik. Itt van iDrop és Nebs 10. helyen vannak, egy helyet mentek lejjebb, ugyanúgy, ahogy Falcon, Tayson és Vino, nem tudom miért mondtam, hogy Falcon, Tayson és Vino ugyanúgy leestek egy helyet, egymás alatt fölött vannak. Pico és Pink 14. helyre följött, 299 pontjuk van, 14. helyen vannak. Valószínűleg ők már nem nagyon fognak beleszólni a mai és hát a végső kimenetelbe a győzelem, tehát nem fognak beleszólni a győzelemért menő küzdelembe, nincsen olyan sok pontjuk, már 200 ponttal vannak lemaradva. Jenis és Flixi nagyon-nagyon leestek, a tegnapi második game után ők még az első helyen álltak, mára viszont már a 20. helyre estek le teljes mértékben. Ez egy borzasztó tournament nekik. A tegnapi második game óta nem tudnak teljesíteni. Itt van Noah Reilly és Aqua, ők se tudnak sajnos túl jól teljesíteni. 37-ké haltak meg a mostani gameben, az előzőben 33-ként egy killel, szóval az előző két game összesen 6 pontot hozott nekik. Itt lejjebb pedig nem tudom kik vannak, még itt van King és Phaser, nekik se sikerült túl jól ez a game, 16. helyen végeztek 0 killel, kevés pontot hozott ez nekik mindössze, a placementet sikerült összehozniuk. Itt van Kami és Seti, nekik se sikerült túl jól ez a game, placement pontokba bele se tudtak szólni, két kijük lesz mindössze, ami 12 pontot eredményez nekik. Egyszerűen nekik sem megy úgy ez a tournament, ahogy szeretnék. Mr. Savage-nek és Mongrának pedig pláne nem, teljes mértékben alul teljesítenek. Egyszerűen egyetlen egy gémen kívül mindig meghaltak off-spawn szinte. Egyszerűen nagyon nem megy nekik ez a tournament a mai nap, de még van hátra 3 game, ahol egy pöpnyit javíthatnak. Én viszont tartok egy kis szünetet, addig nézzétek még egyszer a időboltot. Incredible stuff from that duo. I think it was 11 eliminations they had there right at the end, and to do that on the big stage in the grand finals for a duo that we don't get to talk about too much as top tier names is absolutely incredible, right? They're not nervous at all. They're bringing the heat right now, and that's the reason why they've just moved up 6 places on that leaderboard. You just alluded to it there as well, Evan. The zones. They've been 3 zones in pretty much the exact same place. So for those guys, they're taking very much advantage of that. They're taking the most amount of advantage of that, it seems like, because they drop very, very close to that. For someone like Queasy and Thomas, those guys are contested off spawn, right? They've only had 2 chances to actually make it to that end game. So to see those guys really making the most and grasping as many points as they can when the zone's in their favor is really nice from them. Yeah, nah, again, big ups to Danish Fortnite right now. They got, what, 3 teams in the top 5. Obviously, they won that first place slot. And shout out to the first place team, Malibuka Mustache, breaking 500 points now. They are the ones in the lead, and the way they're playing, they might not let go of it. It was a fantastic performance by these guys, and I wonder if they can hold on. They still haven't got themselves that elusive victory royale, but consistency is king in this format, and it's so impressive to see that between this duo, there's always one of them that's playing for the end game, and there's always another one of them who is picking up the eliminations. And honestly, it feels like
it can be either name mini minor. It's not actually consistent from game to game, but what is consistent is that they will have at least 4 limbs as they head into the end game. Yeah, these are the fragging goats, it seems like, on the region. Everyone always used to talk about Malabuka. Yesterday, Mustache led the way on damage dealt. Let's see if he can do it again today. Let's see, as we only have a few more games left, and we're going into double digits, fellas. It's game number 10 with Jacob PR and Takata. This is where the stage is set for the last moments of Major 1, Jacob. It's the last chance to kind of set yourself up for that final match of the day. What are they going to change up? I mean, honestly, a couple of these teams need to change up how aggressive they're getting early, and then some other ones about how passive they're playing early. Some teams going down, going for Surge. We saw it a few times already. And other teams just trying to out-heal Surge. And with these new changes, it's not the easiest thing. In some of these zones, we need 10. We need 15 players to go down. And even if you have the resources to out-heal it, it leaves you nothing left once it does turn off. I mean, we have duos like Thomas HD and Queasy who have engagements right off the start, getting contested at their drop spot. But you have duos like Malabuka and Mustache who have a vault to themselves, medallion to themselves, mythic loot. The battle bus is ready. Let's get into it. Will anything change here in game 10? It's going to be our 4th game of the day, and already you're seeing Queasy, Thomas, nothing changing here. Business Ezt a gyereket bannold már ki a Tion izét. It does look like Queasy Thomas have that elevation that we're always talking about. Cringe gets spotted out. Thomas being so patient, even though he has the Közben ability itt még azt láthatjuk, to go köszönöm. ahead and land a one shot. He's making sure to use the teamwork. Azt mondta, hogy bekövetett, az kurva nem követett be. Got the benefit of getting a shotgun off the start, which can be crucial to coming out on top, but the issue is now, as the time keeps going, the clock keeps ticking. Both teams are Thomas HD és Queasy ismét and it looks like it isn't pont eszelve vannak oszpon. Engem nagyon érdekelne, hogy Mongrel és Mr. Savage vajon túl éltek-e? Vajon élnek-e még? Vagy megint meghaltak 51-ként az 50 csapatból? Igen, én úgy láttam, hogy élnek még. Kövék a terület. Ugye? Igen. Mindjárt rájuk is nézünk, kíváncsi vagyok. Mongrel éppen most... Mongrát most basszák szét. Bugaskinnel. Mongrálnak most van még. Meg el is felejtett játszani mellé. Na, közben Queasy és Thomas HD összeszedték a két killt, amit össze kellett szedniük. Ismét megnyerték ezt a helyet. Addig a 10 gameből 9-szer tudták megnyerni a helyet. Mindössze egyszer bukták el a 2v2-üket. But from one side of the map to the other, Snooty steps rather calm. His reason does look like he's already stuck as a solo. And this might change the way you think. Rezonnak, ha jól látom, nem jutott be a csapattársa Védál, mivel nem is volt ott a neve, ami azt jelenti, hogy Rezon egész mérkőzés, igen, csak 99 játékos jutott be, és Védál az a játékos, aki nem jutott be ebbe a mérkőzésbe. Ez nagyon sajnálatos, ugyanis ott vannak a top játékosok között, ott vannak a győzelemért folyó csatában, és így, hogy elvesztettek egy játékot, elvesztette Rezon a csapattársát, nem lesz túl sok esélye ebben a gameben. Duók ellen. Bár ebben a ezen a szinten csak olyan játékosok játszanak, akik bármikor le tudják latcsolni szólóba is akár a gémet.
as the game does progress, especially if they're still able to find surge shots, even if it's not Közben just on Ming, Mixon and Ping, Mixon és Ping as they menekül are el around all other egy directions. csapat They have elől, the akik elevation advantage in a position like that, as Sangil now próbálnak under pressure once more. He was az left alone as a életükre solo törni. Misha Tini trying to Közben go ahead Sanglid and the már run. egyedül van 87 HP-val, mindössze próbál elmenekülni a grapplerrel, véletlenül csap egyet, lemegy 51 HP-ra, van nála ugyan két big shield, de nem valószínű, hogy el tudja ezeket majd használni, mivel csészeli őt a csapat, ők is ott vannak, pedig az első pár csapat között nekik is lenne esélyük a végső győzelemre még egy jó gémmel, akár egy winnel. 51 HP-ja van mindössze, hogyha el tud menekülni és be tudja nyomni esetleg azt a két big shieldet, akkor még visszahozhatja akár a csapattársát az élők közé, hogyha megvan a kártyája, valamint akár meg is nyerték a gémet. De ha jól látom, az a csapat nem akarja abba hagyni a csészelését, és továbbra is mennek utána. Már lehetséges, hogy amint meglátják, hogy itt van a közelben egy másik csapat, elkezdenek velük foglalkozni, és okosan lemenekül a domb mögé, csak a vízben el tud úszni tőlük. És talán most már befejezték az üldözését, és észrevették a másik csapatot, és talán elkezdtek velük harcolni. It's easier said than done, Jacob, is the issue. Especially with the level of this lobby. Astral Art skill close by. If they're able to spot Sangil here as a solo, could be incredibly dangerous for him. He does have the grapple blade though, so he is going to be able to quickly get up this ridge. The shots come through though. You can see him almost acting aggressive to try and show confidence, make them think that it's a duo that's healthy and ready to fight, but little do they know it's a solo with 50 HP and no spare shield or health to work with. If he has the reboot card, that's a good chance for him to move back towards Rebel's Roost. A lot of the teams are rotating towards the south, towards the center of zone, so a couple reboot vans up there. Kíváncsi vagyok, Mongrál vajon ki tudott jönni abból a kutyaszorítóból. Egyelőre úgy tűnik, hogy ki tudtak jönni, és egy tök jó bázist is tudtak építeni. És most már egy killt tudtak szerezni, valószínűleg off-spawn, így most már 94 ponton állnak, esetleg ez lett az a game, amit ismét túlélnek az endgaming, de majd meglátjuk. As they continue hunting around to see if there's any players in the surrounding area. For Sangil though, it looks like he's making it happen. Reboot comes through. Are there any duos around? I don't see them. No shots coming through either, but just in case, building up. Making sure they're good to go. You can see on the mini-map though, it looks like someone's interested. Yeah, there was one duo that heard the noise and they're quickly rotating off into this direction. They know exactly where the reboot van is, but they don't have confirmation that they are still there up until this point where Sangil breaking through. Still have to break those. I actually got stuck on that the other day. És itt a vége Sangilnek. Marius pedig nem valószínű, hogy túl sok mindent tud csinálni, és most lett rebootolva. Bár arctélnek nincs túl sok HP, hogyha be tud ugrani a boxába, le tudja nokkolni, meg tudja szerezni esetleg a lootot valahogy, bár nem valószínű, mert már ott van a csapattársa, és már ott van 200 HP-val, ő pedig 85 HP-val próbálkozik valamit csinálni. Can make it happen. He just needs to hit that initial big shot. He cannot take one. 26-os sebez mindössze a pump shotgunja. It's not going to be enough yet. But if you can keep it coming, 4 builds to work with. Now in the box, needs to get out. Unable to hit the next shot as now he's dropped down. Forced to work with just 3 builds. He needs. Elrontotta a sneaky peaky séget. Astral megpróbálja szerezni Astralnak a lootját, a csapattársának a lootját. Nem nagyon tud mit csinálni. Marius megpróbál utána menni, le is töri a shieldjét. 59 HP marad mindössze Astralnak, de nem sikerül megölnie végül. És itt akár rebootolni is tudja majd csapattársát. Itt van Rezon, aki ugye egyedül maradt a game legelejétől fogva. Ki tudott jönni, úgy látszik, Stutti Stepsből.
Az a headshot snipe, hogyha betalált volna, akkor nagyon fájó lett volna Rezonnak, ugyanis nincsen csapattársa, és egyből meghalt volna, ami annyit jelentett volna, hogy a mai nap 4. meccsének. Közben Pixie majdnem belefut egy komolyabb lövésbe, ugyanis Scroll szépen elbújt, és meglepte Pixit, de szerencsére, Pixie szerencséjére nem talált el őt. Rotating on out. They didn't like what they saw in terms of trying to third party this fight. They think it's a safer and better play to rotate towards the zone, especially with Forecast Tower being in that direction. We've seen a lot of quick scopes turn fights around here. All it takes is one headshot. The sniper rifle isn't just effective from afar, it's effective from close range. Say one of the best weapons to turn fights around. Közben Veno és Tayson Mixont próbálják megölni, azonban nem sikerül nekik, bár Vinót sikerül egészen nagy találatokkal megsebeznie, nem sikerül megölnie, és Tayson végül megérkezik, és ketten egyesítik erejüket és megölik Mixont, akiknek ezzel vége van a mai nap 4. meccsének. Not necessarily to go in, get aggressive with the point getting eliminations, no, not that, but more so to try to keep getting surge, taking advantage of teams, Kiro and Kudo kind of hiding nearby. Don't want to really take that risk. Got to imagine Forecast Tower saw it in the distance, already boxed up. Queasy Thomas with their early game eliminations. They're feeling comfortable sitting on top of Lavish Layer. And with the zone rotating towards the north, they're just hoping that all those teams that landed towards the north, whether on the east or the west side, use Lavish Layer as a way to rotate through. And that's how they're hoping to find their surge. Thomas és Queasy közben elindulnak Lavish Layerből a kör felé. Még 83 játékos van életbe, 42 csapat. Egészen elképesztő számok. Upgame-be ilyenkor már körülbelül csak 20-30 ember él. Bevi közben elrontja a sniper lövést. Pablo Vingunak kéne adni egy kevés shieldet, ugyanis eléggé lement shield ügyileg. You really want to do the best you can to set yourself up for the highest chance of success for that FNCS trophy. Yeah, especially considering how close this FNCS actually is. It's literally wide open for the taking. One blunder, one little misstep could cost a team everything, especially as you said, we're getting in the second half of the day. Few games remaining overall, which means there's few opportunities to even make up a point differential, depending on where you're at on the leaderboard. Itt van Rezon, aki egyedül maradt ugye az game elején, mivel nem került be a csapattársa. A távolban láthatjuk Aquát és Norreilit, valamint most láthatjuk Thomas Azit és Queasyt, ahogy a körben farmolják a fát. Seeing that the zone did pull more north here by Lavish Layer, they're automatically put on the uncongested side, and they're not forced to rotate really deep into zone. So they're capitalizing on that, including the fact that they already got the 2 eliminations and damage off the start to kind of play here on the safer side, as eventually they'll get in and build up and look for those tags that they will need. But for now, they have a bit of time to kind of plan out the rest of the match. Nem vagyok benne biztos, hogy Thomas Azének és Queasynek meg fogja ez érni, ugyanis nem nagyon láttam egyiküknél medkitet, a másikuknál lehet, hogy van, de ha van is, akkor 3 medkitből 2 egyből is fog fogyni, amint bejönnek a körbe. Közben Rezon a map szélén építgeti a bázisát, azonban egy csapat próbál az életére törni. Ő pedig próbál menekülni, a Grappler kéne megpróbálnia használnia valahogy. Megpróbált az egyiküket beboxolni, nem sikerült. Most megvan az egyikükön a
találat, de nem sikerül. 173 lenokkolja közben az egyik játékos, de a másik beugrik ugyanabba a boxba, és sajnos lelövik. Ezzel vége van neki is, ennek a mai negyedik gémnek. Valószínűleg máshogy alakult volna ez a game, hogyha csapattársa Védál bekerül, de sajnos ez van, és ilyenkor már nem tudják újraindítani a meccset. Kate is just a sliver of shield just left, so they're gonna have to reunite, figure out what order they want to use everything in. They do have minis. They have, I do believe, big pots or maybe a flowberry fizz as well, just to kind of get the last remaining of the shields. But there's still a lot of teams littered in and around fencing fields, so you have to be careful to not overstay your welcome or leave at the wrong time. And even more coming in, you see Andalex and Sato in the distance. Cam Seti and the hill outside of fencing fields. With the zone pushing in this direction, itt van Malibu és Mercedes, fencing fieldsbe ülnek a kezdő helyükön, építettek maguknak egy kornet. Lehetséges, hogy a sniperrel próbál majd meg Stormsurge damage-et szerezni, ugyanis egy találat minimum 110 vagy 116, ha jól tudom, a kék sniperrel, de lehet, hogy csak 110. Közben itt a chaten kapom az infót, hogy Mongrálék meghaltak, vagyis hát csak Mongrál. Mr. Savage még életben van. És most már 2 kíjük van, 100 pontnál állnak. Mr. Savage-nek el kell nyomnia egy medkitet. About when you're going to get off it, though, that's going to be the biggest thing. And they're even capturing it just to get even more loot. It's Hen, that's Vasquez. I do believe they were kind of pushed off their forecast tower maybe this time around. But not only is that a free rotation, you see them going to the slow side of the zone, because remember I mentioned the south. Volk és Vortex közben túrja Pinket és Vikot. Gondolom próbálnak ők is Stormsurge damage-et szerezni. Kíváncsi vagyok, hogy olyan Mongrált és Mr. Savage-et miért nem mutatják sokszor a kamerások. Kíváncsi lennék rá, hogy Mr. Savage vajon rebootolni tudja majd társát, avagy egyedül kell lehoznia ezt a gémet. We're contesting the Rift Island. You can see an engagement happening up above. Is that where Wheat wants to go? As he already gets chased by another player. Doesn't really have a choice here. Down on Surge. Team trying to push into their box. And further falling down from 192 below the damage threshold. His only chance here is to fight back, especially with teams all around getting to focus. Put him in the box, and that's Kiro Kudo from far away. Even put in shots in that direction, really not allowing Wheat and Smokey to find any stride here in the fight. Even got Lazen on the other side. Közben MF of Vkta, köszönöm szépen a raidet, üdvözlöm a csapatot itt a streamen. Közben Bevi és Pablónak láthatjuk a harcát. Bevi 3 HP-ja marad, nem tudja benyomni a medkitet, mert későn veszi fel. Sajnos itt egyszeres, nem is tudom, 3 vagy 4 csapat volt a körben, abból 2 meghalt. Merstech és Vanibuka közben harcolnak Andy Lexel és Széjjel. Próbálnak, gondolom, Stormsurge damage-et szerezni. Az egyikük le is nokkolódott, ha ezt tudnák, akkor lehetséges megpróbálnának beugrani a boxba, azonban shieldjüket vissza kéne tölteni, mivel mind a kettejük elég alacsonyan van shieldből. Meg kéne próbálniuk benyomni a Big Shieldet, ez meg is történik. Mind a kettejük benyom egy Big Shieldet. Merstech próbál egy snipe-ot végrehajtani, amit
Nem sikerült. De meg majd. És hát utána megpróbálnak berotételni a Stormba. Mindenkivel együtt eyedropra majdnem rá tud egyet lőni Merstach. Malibuka végre megérkezett ugyanúgy. Mi az, hogy ugyanúgy megérkezett Merstach mellé. Közben elkezdik őket több oldalból túrni, lehet, hogy érdemes lenne bezárni a falat, be is zárták, menni kell tovább, még nincsenek bent teljesen a zomba, csak fölboxoltak megállni, pihenni. Most viszont elkezdik túrni Voxot és Pixit. Próbálnak Stormsos damage-et szerezni, ugyanis csak 38-al vannak a limit fölött, ami nem életbiztosítás, ugyanis bármikor leeshetnek a limit alá, és elkezdhetnek csapkodni a villámok. Merstachnak lehet, hogy érdemes lenne odaadni azt a Big Shieldet a társának, és akkor Malibuka is fölmehetne maximum shieldre. Közben kapom itt ismét az infót, hogy Mongrali a lobbyba vannak. Valószínűleg Mr. Savage-nek nem sikerült. Mr. Savage-nek nem sikerült sajnos nem sikerült rebootolni a Mongrát, vagyis hát valószínűleg nem sikerült rebootolni a Mongrát. De hogyha sikerült is, akkor valaki levadázta őket. Hát ők már biztosan nem fogják megnyerni ezt a turnamentet. Ők valószínűleg azért fognak inkább harcolni, hogy az utolsó helyeknél minél előrébb végezzenek, hogy egy pár ezer dollárral több pénzt kaphassanak. Közben Cade egyedül maradt, társa, a kimondhatatlan nevű ember meghalt. Now, especially since we are in the 7th zone with about 50 players still left alive. You know, it usually comes down to a situation where I do believe it's like 50 játékos még életben van. Láttam ott Jenist és Xit. Kis életben annak még. Nekik ez a turnament egyáltalán nem megy túlságosan jól, közben Malibuka és Merstach megszereznek egy killt. Vagy kettőt is akár. Merstachnak a boxában van egy ember, megöli. Aqua volt az, akit megölt. Majd visszamegy Malibukához, a társához. Föl kell healelnie, bár van nála medál, majd utána valószínűleg be fogja nyomni azt a Big Shieldet, ami még ott van a zsebébe. Közben Thomas HD próbál kijutni a szoros szituációból. Queasynek körülbelül 3 vagy 4 HP-ja maradt. Látom még Setit és Kemit. Itt van Queasy és Thomas HD. Queasynek még mindig nagyon kevés HP-ja van. Valahogy meg kell próbálniuk találni egy killt, akiknél van medkit. Nagyon, vagy esetleg találni egy hullát, ahol maradt még egy medkit. Queasy cannot take one tick to that zone where he will go down. Cade still finding any crevice that he can gain some confidence on as he tries to move up onto Hen. Hen was ready to fight back, but somebody chopped him down to size. Might have been a Cade még mindig egyedül van. Itt már nem is lesz ez másképp. Nagyon jól megcsinálja magának a rotétet, be is boxol. Szépen low groundra. Biztonságban van egyelőre, nem vette őt észre senki. Thomas HD és Queasy vannak a high groundon, most fogják kiépíteni maguknak. Ismét már sokadjára vannak ők a lobby csúcsán. Már csak meg kell tartaniuk, és meg kell nyerniük a gémet, ugyanúgy, ahogy az előző lőtt itt talán, vagy az előzőt nyerték ők, nem emlékszem pontosan. De a mai nap már nyertek egy gémet. Mai nap már nyertek egy gémet. High groundról. There's well over 30 points still left in this game in terms of placement. So it's going to be a battle between these two to who can outlast the other, and Queasy and Thomas need to get 34 játékos és 20 csapat van még életben, az azt jelenti, hogy egészen sok
szóló van. Kami és Seti, ha jól látom, még élt. Kate most próbál bemenni egy boxban, azonban nem sikerül neki kivitelezni. Thomas HD és Quizzy éppen harcolnak a high groundért. Nincsenek nincsen biztos kezekbe a high ground, de most már ismét át tudták venni. Ha jól láttam, Seti és Kemi volt az, akik megpróbáltak föltörni a high groundra, de nem sikerült átvenniük. Pedig az nekik is nagyon jól jött volna, ugyanis ez a tournament nekik egyelőre nagyon rosszul sikerült. Itt van Mercedes és Malibuka, low groundon próbálnak rotételni, grapplerrel próbálnak bemenni, közben beleesett valakinek a boxába, és hát valakinek a box elé. Thomas HD és lettek lőve a high groundra, ezt mondjuk szemben is mondhatom volna. Vizét és Thomas HD lejtették a high groundra. Vissza kell menniük a midgroundra, viszont Thomas Age-nek van egy játékos a boxába, aki 60 HP-ra lelőtt. Ahogy 60 HP-ra lelőtt, Malibukát és Mercedes közben megölték, nekik ez a game véget ért. Thomas Age közben visszatalált a társához, mennek együtt tovább. Kíváncsi lennék, hogy ki van a high groundon, ki az, aki átvette tőlük a high groundot. Már csak 13 csapat és 20, azaz most már csak 12 csapat és 19 játékos van életben. Lixi és Jenis vannak a high groundon. Lixinek és Jenisnek nagyon kéne ez a győzelem ahhoz, hogy legyen bármi esélyük a top 10 közelébe kerülni, ugyanis ők jelenleg a 20. helyen állnak. Nagyon rosszul mennek ez a cup. A tegnapi nap második meccse után még az első helyen álltak, azóta viszont csak lefele ment az útjuk. Egyszerűen nem tudtak pontokat szerezni. Közben Thomas és itt lenokkolják, Quizzy megpróbál szólóban valamit csinálni. Quizzy bemegy a körbe, nincsen HP-ja, muszáj fölmennie, sikerült fölmennie, hogyha nem tud kimenni a körben, meg fog halni. 9 HP maradt és meghal a körben. Kidu is egyedül van már csak. Meghalt egy játékos. Nem, Kidunak még van társa. Jenis és Flixi versus Kidu és Kiro. 2v2. Flixi és Jenisnek ez lenne a második győzelme, és meg is szerzik azt a második győzelmet. Kíváncsi vagyok, ez mennyire elég, mennyit tudnak följönni. A tegnapi második meccs óta csak lefele tartott az útjuk, most viszont tudtak nyerni egyet, és ezzel akár föl tudnak jönni egy kicsit. Nem tudom, hogy ki lehet vajon most a legelső, de nézzük is. Még mindig Sengild és Marius van az első helyen a mai napon, de ezt tudjuk, hogy nem számít, ugyanis az összesített pontok fognak számítani, ahol Thomas HD és Quizzy van az első helyen, azok után, hogy nem tudták megtartani a high groundot továbbra is, viszont első hely, vagyis azután, hogy nem tudták megtartani a high groundot, az első helyen vannak így is. Flixi és Jenisnek ez a game nagyon jól jött, és itt vannak a 8. helyen. 399 pontra följöttek, 8 killes első hely, ez nagyon-nagyon jól jött nekik. Rezon és Vidal már csak 487 ponttal, 113 ponttal vannak az első hely mögött, ugye Vidal nem jutott be ebbe a 4. gamebe, sajnos, emiatt Rezon hamar meghalt a 2v1-be. Aztán itt van Malibuka és Mercedes a második helyen, ők viszont nincsenek sokkal lemaradva. Valószínűleg most már között a két csapat között fog eldőlni a végső győzelem, vagy Thomas HD először fog nyerni egy FNCS-t, vagy Malibuka lesz az, aki először elhódítja ezt a trófeát, vagyis hát nem is a trófeát, hanem az első helyet, mert a trófeát azt csak évvégén osztják a Global Championship-en. Talán Védálnak és Rezonnak még lehet beleszólása egy jó gémmel, egy győzelemmel. Pablo Vingo és Beviszénynek már talán annyira nem,
és az alatta lévő csapatoknak meg pláne nem. A 8. helyen Flixinek és Janisnek szinte biztos, hogy semmi esélye nincsen. Afölött még talán egy hatalmas isteni segítséggel, 2 nagyon jó gémmel lehet, de még Rezonéknak van reális esélyük, tehát ez a 3 csapat az itt fölül, akiknek lehet esélyük a végső győzelemre a maradék 2 gémbe. De nem sokára kiderül. Ez a 4. game volt, vagy a 3? Ez még csak a 3. game volt, nem? Nem, a 4. 2 game van hátra. Ez a 4. Mi? 2 game van még hátra. 12 van összesen, Így nem? van. Igen. Ez volt a 4. game, akkor még 2 game van, ja. Szóval hamarosan, 2 game múlva pontosabban kiderül, hogy ki fogja elhódítani ezt a végső trófeát. Én tartok egy kis szünetet, addig nézzétek a közvetítést. És itt van újra a leaderboard. Mindjárt jövök. Any longer, who is in that top spot? And there you have it. Queasy and Thomas, a well-deserved shot at the Axe of Champions because their consistency for making those end games with higher limbs continues to impress, Levin. I mean, I'm almost starting to get tired of talking about just how good Thomas in particular is. I mean, some of the shots we're seeing him hit are just, it's out of this world. I mean, he must have now probably around 15, 16 snipes, Mini. Like, it is just ridiculous the things this guy is doing. This one here early in the game, I mean, do not open up a window. Just don't even bother, because Thomas is going to be somewhere with a sniper waiting, and it's going to be the end of your game. He was hitting shots mid-air, snipes to get a height. The variety here. And there's moments like this one, Mini, where I'm looking at them now. Queasy's very low. He's not the greatest of HP. You're thinking, okay, yeah, it's over. The game's done. But no, he keeps hitting shots. And I mean, it just, again, look at this. Ready? Oh. Vissza is tértem. Unbelievable. It's something that we just... Milánta még mindig hiszel a Védában és a Rezonban? Hát nem. Nagyon nem fair, hogy nem került be a csapattársa. Csak ő nem került be a játékba. Igen. Csak a Védá volt az, aki nem került be az egész. Ez ellenem volt. Ugye látható is, hogy 99 ember az, aki bekerül. Pereljük a Fortnite-ot. És az a baj, hogy mivel már lement 4 game, ezért nem indítják újra. Sajnos, mert ugye akkor ezt felnézni kéne valószínűleg az egész eddigi gémeket is. That game a lot more south, like we saw yesterday, and they're performing. They're doing incredibly well. So this is a duo that, if they can make it off spawn in these last 2 games here, this could be their FNCS for the win. Look, we've seen many great FNCS performances from Thomas individually. If he was to win, you know, today, it would probably be his best one yet in terms of just the things he's doing. Crazy. Absolutely crazy. I do love that he is fighting his ex-duo, though, Malibuka, for that top spot. And Mustache and Malibuka have been another revelation for me. Igazából nem sok, de még esélyük bőven van. Van még esélyük a végső győzelemre. It absolutely is, yeah, and it's nice to see these guys again continuing that consistency despite that Malibuka hasn't had that FNCS win yet. They're not getting ahead of themselves, they're making sure to stick to their game. This game though, unfortunately for them, wasn't quite as good as we've seen from them. I think it was around a 14th position where they ended up placing here, and it just turned into a little bit of a mess in this current situation. You can see them on the screen, everything was going a little bit wrong for them at those mid-ground layers, which is kind of contrary to what we've seen from them throughout the day. They've been very, very consistent. So for these guys, I don't doubt that they'll still be in the running for the first place. It's just whether they need to have one of their massive games like we know them for in the past. Well, I mean, they better be in the running, because otherwise Thomas and Creasy are going to walk away with it. Like the point differential between them and everyone else is really starting to be a big gap. So, you know, if you aren't a fan of Thomas, which I'd be surprised if you aren't, but if you're not, you're going to be rooting for Malibuka and Mustache right now, because they are the ones that could be the team that takes it away. And so it looks like regardless, we're going to see a new champion, someone who's never had it before. And I think on both sides, whether it's Malibuka, whether it's Thomas, it is very, very deserving. And it's just so fascinating. Valószínűleg ezután a game után ki fog egyébként derülni, hogy ki az a 1, 2, 3, akár 4 csapat, aki esélyes lehet az utolsó gameben a végső győzelemre.
FNCS, it's just crazy. Well, the soldiers are lining up on the battlefield and war is about to commence. We only have 2 more games left, gents. So let's head over to our casters, Takata and Jacob PR for game number 11. Let me tell you something real quick, Takata. Those who don't learn from their mistakes are doomed to repeat them. And this being kind of a 2-horse race towards the end, Malabuka made that mistake. He went down. He lost by mere points in Major 1 of last year. Do you think this is his road to redemption? Look, I don't know if I even want to answer your question. I mean, what a way to enter the last match. You said it yourself. Malabuka has Hungarik már majdnem megint meghaltak. Yes, but you also have Thomas HD on the other hand. Might be one of the most deserving players who has rájuk is taken nézzünk home akkor. a title. The battle bus is ready. Last game Ahogy of the látom, day. Mongramat egyelőre jól van. Meg Mr. Savage is. 200 HP-jük van. This is it. With very few chances left here on the day. 2 games left overall for teams to pick up points. This is the game. This is the game Van Láv is le. that could lose Hol you van the Thomas FNCS HD with és your Queasy, Queasy? Thomas, Malabuka, and Mustache. If you go down early, it is all over. And it almost looks like Queasy, Thomas, uncontested. Easy és Thomas megkapták. Does that help Láv or is hurt le. them? I have to ask you, Azok Surge után, and hogy az Crimson Knight első first, helyen does that állnak, help or hurt them? és a No, that's a good question, but I'm gonna team, say it amely helps them, konteszteli Jacob, őket, because ezek után going down nem konteszteli őket, right off hanem spawn without elhagyják a getting a helyet, single point, és nem jönnek could oda. be the deciding factor of your tournament. So Megkapták now having the ingyen freedom Láv is le. to loot Ezek off után spawn, not worry ez a game about számukra taking that nagyon-nagyon jól engagement. jöhet ki. You know how skilled Nem valószínű, hogy meghalnak They're off-spawn, veterans, they know how to mivel get nincs surge. kitől. They are confident. Ha csak a botok le nem győzik őket, They can amire make it ilyen happen, szinten but the szinte Marius nulla and az Sand esély. Guild, can they do the same? I love the cheeky play coming out from Belusi, trying to go up and over. Flowberry, his teammate trying to go up. Mario's trying to alleviate the pressure. It's like a shooting range. Közben Sandgill's Szenglid gonna és go up. He's Mario gonna come down, but he's gonna get összecsapott. knocked. Trade comes out. Mario's doing enough to get the knock on the gap. That's Nagyon Belusi szép. trying to drop down Marius low. és He cannot Szenglid clean it up. He megnyerték cannot be a off-spawn hero. harcokat, Ends up with 0 akik a points Lávisler in és this game. Classic Marius and Korc Sandgill között stand lévő tall. Good way to helyen start it off, but for how long will that safety last? vannak. You saw Itt kezdenek, another duo és ide coming 2 in. csapat ugrik, Do they azonban know? ide jött egy Where harmadik in the cone is the csapat. question? It's Teeny. It's Misha. Yes, they do. Shots come through. Pressure is on. It's almost gotten personal between these two teams. Teeny, Misha trying to go in. És sajnos cause bejött a destruction, and they third do party, successfully és get Misha the és Teeny eliminations. Marius meg and tudták Sangre ölni go back to the lobby with only 1 game left. a Right, this is the second ezt a to the csapatot. last match game. Itt van Malibuka és Mörstecs, mind a kettőjük megsebesült, Malabuka and nem vagyok Mustache benne once biztos, hogy again mitől. having the medallion, mythic loot and vault Képzelhető, hogy a uncontested. botoktól, ez is elképzelhető, hogy akár harcba keveredtek az itt landoló másik csapattal. Most nyitják ki a széfet. Vajon valaki megpróbálja őket majd megtámadni a közeljövőben, tudva, hogy ők a második csapat. When was the Itt last van time közben we Rezon és Védál, FNCS most már this close eljutottak outside a of gamebe. Major 4? Itt van alattuk Vixi és Pix, vagy Fox és Pixi. Reunited has never felt so good. That gives them equal opportunity to try to finally Meg kell take próbálniuk Fox and Pixie. megszerezni a 2 killt, We've seen them come out on top Ami- more times than not throughout this weekend. ami a It almost looks like they're trying to Bronzedge-eket draw teljes the mértékben enemies megoldaná out valószínűleg, to try to get an easy elimination. valamint meg tudnák szerezni akár a Mythic Shotgun-t és a Mythic, és hát a medál. Azonban Vidánál van a Toti, és valószínűleg nála van a medál. Mongrálék lassan halnak? Nézzünk rá Mongrálékra, hogy ott történik. Nézzük Mongráléknál mi történik. Jelenleg egyelőre ugyanúgy állnak, mint ahogy eddig, csak Mongrának 11-jel kevesebb shield volt,
Szép especially munka. with only 2 games left. Szép munka. Slowly but surely fell down the leaderboard a little bit farther than they would have hoped. Mongrel és Mr. This is their Savage chance to really pick back up the pace a little egyelőre bit. nem állnak rosszul, bár Mongrelnek egyáltalán Insane nincsen sok solo matia. clutches by Pablo to start the day off. They just got to be able to find that momentum and really bring it back. Itt van Mongrel és Mr. Savage, látom, amiről beszél a Minál, hogy 2 team van rajtuk. Úgy látszik, megoldották ezt a szituációt. Mr. Savage-nek van 4 kije, ami elképesztően sok pontot hozhat nekik. Not able to connect. But there's still so many duos in the area. In theory, 2 first places would get him 200 points alone. He already has All right. 4 eliminations. That's another 24 points right there. Okay, you're cooking something here. I'm just trying to draw up a situation here where Mongrel and Savage have an opportunity, if not to take first place, maybe get a shot at the global championship. I feel like anything is possible, but they definitely need to pick it up. Astral and Artsko going for the dive bomb play, coming out from above with the crash pad. Gears Itt a not gonna fall kommentátor for that one. He has the grapple éppen arról blade. He's beszélt, immediately trying to get hogy on out. And I'm looking all over the minimap. There's megpróbál, Harvey. He's nowhere in vagy hát, sight, hogy so van Gears probably by esélyük himself. még szinte nulla, de van esélyük bekerülni a Global Championshipbe, ami ezt, ha jól tudom, egy 5. helyet vagy annál jobbat kell elérni, de ahhoz meg kéne nyerniük mind a 2 mérkőzésüket, valamint nem is kevés killt kéne ehhez összeszedniük. Pontosan nem tudom, hogy hány pontjuk van jelenleg, 124 pontjuk van, ha jól látom. A 2 győzelem az 100 pontot ér. Top 2 a globál. Amúgy volt egy Európán top 4. Especially in a POI like Ritzy Riviera, a lot of buildings, a lot of hiding spots, just like you saw. But it's that time. Forest Cast Towers now making their appearance. Kido and Kiro get it uncontested this time around. No Pink, no Vico in sight. Hopefully that's going to help their game. 376 points. It is looking good. Yep, they've secured it alongside that elimination. Who the elimination was on is what I'm wondering. Ja, megérjük. As you can hear them taking more shots. Látom. But so far it's kind of up to the next objective now. As I Az has Európa lost való. Nebs far in the zone as well. This is a battle that can end up with no victor. Akkor nem if it tudom, plays mivel out too beszélt long. There is that loot from one of the az emberünk, mert a Global Championship-be már biztosan nem kerülnek be. and it looks like he's not even Ugyanis gonna try and take this fight as iDrop continues to escape. Yeah, with no real HP, iDrop almost has no other option. Unless he's just hoping ugyanis that opponent kétszer 100 has pontot, ha some szereznek, mental 324 advantages, and that's what would pontjuk be van. real tense to take that fight. Ha So he's trying to go for a high szereznek percentage mondjuk play mind a for his teammate kettőben back. 10-10 Jump on killt, board. Game 4 Victory Royale az winners még Yanks and 120 Flixie. pont, A little bit more az of a trouble here 440 towards Reckless Railways, pont. but at the same time, you heard the analysts Ez nem break it elég. down. They thought they were going to be contested, Mert which would help with their surge. 500 Turns out they weren't. Now a team moving over valahány there, pont a POI, második. and this is their chance to really És find the surge konkrétan that they were semmi lacking esélyük late in nincsen. some of our previous games. iDrop making use of the campfire, getting a little cozy here. But with his teammate down, it's only gonna last so long. He needs to find some sort of way to bring him back in the match. Being so far iDrop zone, you can elvesztette a assume there's not too many csapattársát, duos Nemze. close by, if any. So he should be able to pick him up. The hard Nemznek part volt egy is kije, gonna be getting back nem into tudom, the hogy a game, reboot kártya being in the megvan-e, zone, és hogy looting up, de getting enough damage rebootolni. to outlive the storm surge. That is going to be the true journey for this duo. But for Axe Force and Raban, it looks like they are Itt van playing once again around the X-Force és a forecast Robab tower. Kebab. Közben Rezon és Védának a harcát Some other teams nézhetjük. off, Reason, Video. An opportunity here for eliminations, looking towards the backside. They're not Próbálnak killeket szerezni, gondolom tudják, hogy ahhoz, hogy megnyerjék ezt a versenyt, sok killel kell nyerniük. Egy meccset legalább. Mongrel és Mr. Savage eltűnt erről a helyről. Jönnek-e még mindjárt? Rájuk nézünk, miután megnéztük, hogy Merstach és Malibuka harcolnak, ugyanis ők a második helyen lévő csapat, és mind a kettejük elég lovos. Meg kell próbálniuk fölhílelni. The threat
ugyanis ha itt meghalnak, akkor Thomas és Jake előtt hatalmas lehetőség nyílik, de sikerült megnyerniük a harcot, és tudathatatlan nevű ember meghal. Mongrel és Savage jelenleg farmolják a fémet. Mongrel úgy látszik visszajött a nyersanyag ügyileg, Mr. Savage pedig szintén egész jól áll nyersanyagból, 400, 400 és 400. Építenek egy szép kis bázist maguknak, rájuk is szűkült a kör, amit láthatjuk. Ők valószínűleg egy kicsit előrébb jártak, mint a Fortnite közvetítése. Közben Thomas, HG és Queasy egy hatalmas nagy bázist építettek Lávisler tetejére. Innen próbálnak meg majd többszörös damage-et szerezni, ugyanis most nem ugrat rájuk csapat, akik megölésével szerezhettek volna damage-et. Itt van a közelükben Mongrel és Mr. Savage, valószínűleg innen fognak majd elmenni, és itt fogják majd építeni azt a bázist, amit láthattunk később. Ott Rebels Root környékén. Thomas HD fönt van, miközben Queasy még lootolja tovább Lávisler hatalmas házát, közben Geras, gondolom, próbál lootolni Trici Rivérában valószínű. Miután kifarmolja itt a vassat, elképzelhető az is, hogy nincs még meg a kártya, és most kell majd elmenni a kártyáért. Itt van Jenis és Flixi. Itt van Jenis és Flixi. Úgy látom, hogy Reckless Race-ben most már több ember is ugrat, lehet, hogy ismét contestelve lettek azután, hogy megnyerték a gémet. Közben a háttérben látszik Vino és Tyson, akinek az elmúlt pár game nem ment úgy, ahogy szerették volna, és itt van közben Vico és Pink. Vico most Vicot elsnipolták, azonban úgy látom, hogy egy cache-t össze tud azért szedni. Na jól látom, rájuk megy Vino és Tyson két oldalból, próbálják bekeríteni őket, megpróbálnak killeket szerezni, valószínűleg ugyanúgy a Global Championship a cél. De elképzelhető, hogy a cash-ért is harcolnak, ugyanis a fegyverek, a kék fegyverek, és a healek, valószínűleg inkább a healek azok, ami miatt harcolnak, a medkitek és a big shieldek. Pinket egyszer el tudja találni Vino. 58-as headshotot sikerül kiosztania. Közben Pico is visszatrédel Vinoval. He's trying to scrape together all the loot into his box. Not much left. I do see a med kit. Vinónak érdemes lenne elhasználnia egy vagy kettő big shieldet akár. Veno és Tyson. Itt maradtak Pico és vagy Pink és pedig spedeztek. Ácsi vagyok, hogy Rezonék élnek-e még. Rezon és Védál még él. Mr. Savage és Mongrel pedig szintén él még, ugyanazt a kis bázisokat idgetik. Próbáljanak, már arrébb jöttek és építettek maguknak egy másik bázist. Nézzük tovább, hogy mi a
helyzet itt Rezonéknál. Pont őket néztük előbb meg, hogy még élnek-e, és itt van Merstach és Malibuka a második helyen lévő csapat, de közben ott a Vortexers és csapattársa Volko, aki éppen itt farmol. Nem tudom, hogy mit csináltak, mi volt a terv azzal a égigérő bázissal. De majdnem elsnipe-olták Volkót. Vortexers most pedig már elhagyta azt az égérő rámányt. That's going to be 6th and 7th place out as well on that leaderboard inside of the top 10, which opens up an opportunity for somebody to overtake them here in game 11. A lot of the duos now on the edge of the zone based up. As fifth zone will appear and they'll see how much of a rotate they do have to. Pablo és Bevi Saint. It's going to be Pablo Bevis though. A little bit further down below, and as the zone does pull more up north, these duos have to start planning their rotate. Do we let the teams in front of us rotate first? Do we use any of the mobility items we can? Maybe a combination of a crash pad flowberry, maybe just the grapple blade, or even just walking down below as everybody kind of flies through the skies. There's a lot of options. Bevis and Pablos though are just going to use the grapple blade. Látom, ez a játékos még mindig egyedül van. Most is a körben van, és nem tudom, hogy vajon csapattársának a kártyáját meg tudta szerezni. Bár nem vagyok benne. Nem valószínű. Észrevette, és közben kioszt egy headshot snipe-ot. Ezzel meg tud szerezni egy... Így most már ez egy per 1v1 lehet, azonban beleszólnak a harmadik felek, meg kéne inni egy kicsidet, így is van, ezt meg is teszi. A másik játékos pedig kihátrál a fightból. Ha be lett volna töltve a sniper, elképzelhető, hogy rálőhetett volna, de így nem igen. Ez sikerülni. Merstach és Malibuka közben egyedül van, 66 HP-ja van mindössze. Rámennek, 16 HP-ja van, be fognak ugrani a boxába, nem tudja valószínűleg tartani a falakat egyedül. Több csapat is van itt, meg kell próbálnia túlélni valahogy, medkitelnie kell, mivel 10 HP-ja van, és megérkezett a kör is. Itt van fölötte két ember, Volko és Vortexers. They have an opportunity here to continue to go on the hunt. This is a big decision here for Volko and Vortexers that has so many different implications to the leaderboard. Inside of the storm. Volko és Vortexers arrébb álltak, ez a szerencséje Malibukának és Merstachnek, vagyis hát pontosabban csak Malibukának, ugyanis Merstach már nem él. Bár csapattársaként is érdekel, hogy tovább túléljen. Érdemes lenne elnyomni még egy medkitet, mielőtt megpróbál berotételni a körbe. Nézzünk rá Mongránikre, hogy mi a helyzet, ők még élnek, Rezonék szintén él. Ez a lényeg. Thinking if he can go to the backside of the zone and get the reboot. He's checking if anybody else is slowly rotating in. Malibuka's going to try to go for a repeat. Pablo Vingu és Bevi Saint szereztek egy killt, azonban Bevi Saintet leviszik a földre, és Kami az, aki megérkezik, és meg tudja ölni őket. Malibuka közben egyedül marad, nincs túl sok shieldje, valamint HP-ja se sok, be kéne innia majd egy miniserőt, amint leér valamit, de elképzelhető, hogy egy medkitet is el kéne nyomnia, és akkor már fönt lenne körülbelül 150 életerőn, több, mint ami most van neki. Óvatosan kell közlekedni, ugyanis egyedül van, nem vesz észre, hogy itt jobbra tőle van egy játékos, és muszáj lesz neki gyorsan rotételnie.
Gears was unable to get Hari's reboot card, so he's been playing this one out as a solo with no real choice in the matter, and now he's 90 below the damage threshold. This is going to be a sticky situation for him to try to survive, especially if he becomes the target of a lobby just like that. 90-nel van a damage sebzés alatt ez a játékos, akinek nem tudom, hogy kéne kimondani a nevét, muszáj lesz Big Shield-elnie, hogyha túl akar élni, és be kell nyomni az utolsó Big Shieldjét is, mivel csapkodják a villámok, muszáj lesz elhitelnie valakit ezzel a sniperrel, nincsen shotgunja, muszáj lesz valakit headshot sniperolnia, hogyha túl akar élni, bár a testlövés is elég lenne neki jelenleg, mert csak 90-nel van alatta, az pedig 110 vagy 120 valamennyit lőne neki. És most fog meghalni, így igaz, sajnos nem tud tovább túlélni. Malibuka egyedül marad egy fémdobozba, Kvízi és Thomas Agee-t viszont láttam még, ugyanúgy, ahogy Rezon és Védel is él még, tehát mind a három, az első három csapatból még egy ember él, minden három csapat él még, csak Malibukáék már csak egyedül maradtak, azonban Rezonéknek nincs túl sok életük, és nincs is Storm Surge-ük, szóval valamit ezzel kéne kezdeniük, valamikor damage, vagyis hát nem valamikor, hanem most kéne minél hamarabb damage-elniük, azt a sniper lövést, hogyha elhitelte volna, hogyha eltalálta volna vele a játékost, akkor meg is oldotta volna ezt a problémát, mivel 31-el van csak alatta, 13 HP-ja maradt, 49 van a limit alatt, már beszélni is elfelejtettem, 4 HP-ja van, közben Malibukának az egyetlen életben maradt játékos a második csapatból, Rezon közben meghal, Védáléknak vége a játéknak, közben Thomas HD jön be a körből, ő is egyedül maradt, Kvízi meghalt, mind a három első csapat, a harmadik csapat meghalt, az első csapat meghalt, Malibuka az, aki maradt az első három csapatból össze-visz. Ő neki van itt az ideje, hogy sikerüljön egy kevés pontot összeszednie, és szóló kláccsal lehoznia. 612 pontja van Kvízinek és Thomas Agee-nek, ennyit kéne összeszednie ahhoz, hogy hogy kiegyenlítse az állást, majd utána megelőzze őket. A beszéd meg már nem megy. Itt van Venu és Tayson, nekik is a Storm Surge-el van problémájuk, és nincs is túl sok életük, nincsenek élelőtárgyaik, muszáj lenne valakinek a boxába ketten beugrani, nincs sok HP-jük ehhez ugyan, de muszáj lenne, ugyanis nem tud semmit csinálni. Pinót megölik, Tayson pedig már előbb meghalt, megpróbált valamit intézni. Mongrel és Mr. Savage még mindig él, a bal alsó sarokban láthattuk őket. Malibuka még szólóban próbál menni, 28 HP-ja van mindössze. A Storm Surge-el semmi baj nincs, ugyan, de megölik, lelövik a levegőben, egy lövés volt. Ha jól látom, 610 pontra sikerült mindössze felhozni a csapatát. Így 2 ponttal van lemaradva a első helytől. Úgyhogy ez a game egyik csapatnak se lett túlságosan jó, de a sorrend egyelőre nem változik. Harmadik helyen lévő Rezonéknak mostantól nem sok beleszólása lehet a győzelembe, ugyanis nem sikerült nekik se jó gémet futniuk, sőt még előbb is meghaltak, mint a másik két csapat, tehát így már több a lemaradásuk, mint eddig volt. Pink és Vico még mindig él, ugyanúgy, ahogy előbb láttam, Mongrát és Mr. Savage-et, valamint azelőtt még láttam Kinget és Phasert is, így is van, most grapplerezik éppen Vico a boxukra, és Pinket közben lelövik, valószínűleg a rotét közben valakinek vagy beesett a boxába, vagy valaki beesett az új boxába, és nem volt esélye. Hiro és Kidu van a high groundon, közben Mongrel és Mr. Savage láthattuk, ahogy repülnek.
Vajon ez lehet-e a game, ahol egy kevés pontot össze tudnak kaparni, és följebb tudnak jönni, akár belekerülni az első 40-be, mert jelenleg, ha jól tudom, a 45. helyé. Mongrálék 10-ek lettek? Nem baj, majd meglátjuk mindjárt. Itt van közben Moon és Lunex. Egész sok pontjuk van. Fölülről pressereli őket Kidu és a csapattársa. Közben Vico egyedül próbál fölrotéteni a hegyen, 26 építő eleme maradt mindössze, az összes fa, úgyhogy kéne neki egy kill, amivel tud szerezni egy kis refresh-t. iDrop egyedül van kint a körben, Nebs a társa már meghalt, neki sincsen túl sok matia, 2 billje maradt mindössze, 20 HP-je van, be kell ugrani valakinek a boxába, észrevétlenül, hogyha tovább túl akar érni. Mongrálék még mindig ott vannak, amint látjuk, valószínűleg ők 10-ként fognak meghalni, ami annyira nem is rossz számukra, mivel van egy-két kijük, van jó pár kijük, ha jól tudom, hiszen Szabésnek volt 4 a game elején, amikor megnéztük, úgy emlékszem. Itt van közben Cringe, ez egy alacsony életerőn lévő játékos, és iDrop Mongrát és Mr. Savage lövik hátul, hátba viszont Mongrálék észreveszik, lelövik, ezzel is még egy killt tudnak szerezni, szóval így már minimum 5 killjük van. Vico közben a low groundon 0 build-el próbál szépen menni, esetleg egy bandage-et benyomhatott volna, közben most megy le végül Mongrál a földre, 10-ként, de legalább elérték az endgamet, nem haltak meg egyből. Lunex és Moon lement a földre, most már Lunexnek egyedül kell megoldania, nem tudja megoldani, nem tudja kivitelezni az editet. Közben Vico egyedül még mindig él, és sikerül szerezni egy kis refresh-t, igaz nem szerez túl sok matit, 10 buildje van mindössze, benyomja az egyik bandage-ét. Ha jól látom, él még Aqua, most sikerült megölnie valakit, valamint a high groundon lévő csapat még mindig ott tartja a high groundot, és ezzel egy egészen jó esélyük van a győzelemre. Vico még mindig szólóba klácsol, azonban Kiro közben lemegy a földre, közben a társa pedig a high groundra lelőtte Aquát, art skill pedig kint hílel a körben. Kidu le fog ugrani a high groundról bizonyára, azért nyomta be a Flowberry Fist, így igaz lejjebb droppol, muszáj lesz neki killeket keresni, muszáj lesz ölnie, mivel nincsen semmilyen hílelő társa, nincsen nála medkit se halak. Meg fogja valószínűleg ölni, és meg is nyerte a gémet Kidu. Szép. És a high groundon lévő csapat ismét nyertesként jött ki. Na nézzünk rá a leaderboardra. És vagyunk. Kidu és Kiro vezeti a mai napot, viszont Marius és Tanguild még mindig az első helyen vannak, de nézzük, hogy áll a leaderboard. És így is van. Vízi és Tomas és továbbra is első helyen vannak, ugyanúgy, ahogy Manibuka és Mercedes a másodikon. 2 pont mindössze a különbség, ez egy nagyon szoros harc ez kettejük között, azonban Kidu és Kiro, akik tegnap kontesztelték Vicót és Pinket, a harmadik helyre följöttek, 530 pontjuk van, egy nagy gémmel akár még ők is bőven beleszólhatnak a végső győzelembe ők is beleszólhatnak. Ők is megszerezhetik a végső győzelmet pontosabban. Rezon és Védálnak nem volt egy túl jó gamejük. 26-ként meghaltak 2 kill-el, az összesen 6 pontot hozott nekik az asztalra. Még nekik is van esélyük bekerülni a top 3-ba, akár a top 2-be, ugye, hogyha Malibuka és Merstesnek lesz egy rossz game, vagy Thomas Ezsének és Queezynek, ami ugye Global Championship-re kvalifikációt jelent, ami a legnagyobb tournament minden évben mostanában.
és hát az elmúlt, azt hiszem 1 vagy 2 évben. Aztán itt van még alattuk Pablo Vingo és Baby Saint. Itt van lejjebb Vico és Pink fölhozták 7. helyre magukat. Egy jó gémet mentek, ugye, a végén Vico nagyon nagyot trácsolt, sok ideig életbe tudott maradni, 6. helyen van. Janis és Flixi 13-ok, ők nem szereztek egyetlen pontos, a 33-ként meghaltak. Úgy látszik, hogy ők a győzelmek után nem tudnak pontot szerezni. Kíváncsi vagyok, hogy ez így marad-e. Jason és Vino teljes mértékben lefele mennek, csak a tegnapi nap utolsó gémjét ugyan megnyerték, de azóta egyszer, vagy azóta kétszer tudtak belekerülni a placement pontokba, akkor is csak egészen kevés placement pontot sikerült összeszedni, valamint ma összesen 4 kill tudtak szerezni, ami szintén nem túl sok. Aqua és Noah Riley pedig ugyanazon a helyen vannak, ahol eddig. Henéknek nem megy most ez a tournament, ugyanúgy, hogy Szettinek és Kaminak sem. Viszont Mongrál és Mr. Savage ezzel a gémmel följött a 38. helyre. Gratulálni kell nekik, egyszerűen nagyon jól teljesítenek ezek a kapon, nem vicceltem. Phaser és King fölött vannak egyetlen 1 ponttal. A két legnagyobb, talán a legnagyobb favorite és egy egészen nagy játékos páros, akiknek azért szurkolunk, ugye, mivel ők a dél-amerikai játékosaink, akik átjöttek Európába, itt is bizonyítsanak, pedig nem igazán sikerült bizonyítaniuk, hogy úgy mondjam. Bongráléknak egy nagyon-nagyon jó gémmel, akár egy Victory Royale-al még lehet esélyük bekerülni a top 20-ba, talán, de nem látok túl csak esélyt. A top 30 az még egy elérhető cél, az 50 pontra van mindössze, azt talán meg tudják szerezni. Ez a 6 killes 10. hely, ez nem jött olyan rosszul nekik, ugye 6 killel, 6x6, 36 pontot hozott csak a kill, és akkor a 10. hely az még egészen sok pontot hozott a házhoz. Én tartok egy rövid szünetet, addig nézzük újra az adást. You'd think that's it, right? You'd think Manabuka and Mustache would be able to accumulate more than 2 points. I certainly do think that as well. So we'll see how it goes off spawn. If they are uncontested though, which I think is what will happen, again, you just have an absolute corker of a game on your hands, man. I mean, are you not entertained? This is what FNCS is all about. Again, Manabuka and Thomas, 2 players that have been in this exact same position a year ago, right? Chapter 4, Major 1, both of them playing together. We're in a 2-horse race with Tayson and Mustache, and they fell. They weren't able to complete the job and get that title. So now, you know, now it's both of them against each other. Can one of them best the other? It's going to happen in this last game. Remember what happened there at the end as well? It was Malibuka who actually needed to hit that final shot all the way back when in Chapter 4 Season 1 in order to win that FNCS. So we're seeing something very similar with the same people involved. It's all about hitting that damage shot. It's all about making sure you can make the most of this last game. This is going to be really intense. And boys, I'm just getting flashbacks now to standing on that stage with you back in Chapter 4 Season 1 as we watch that final endgame, as we watch these duos basically with the Shockwave Harrows just zooming across the zone. It was neck and neck, and it was incredible Fortnite. And that is what we're about to see once more for Chapter 5 Season 1. Takata and Jacob PR. It's game number 12. Vagyottok vele, amit a nő van, ez egy chapter 4 season 1. De olyan jó, mint a mostani, és szerintem mostani sokkal jobb. Akkor az a Fortnite nem volt az igazi. Egyáltalán. Will they be able to come out on top? Yeah, that's going to be the big question we're asking ourselves. And with 2 points
that's less than elimination. That's less than half of an elimination overall. So when you see each other getting eliminations in the feed, it almost motivates you to have to push yourself that much further. Malabuka, Mustache fighting history. Queasy, Thomas fighting history. No matter what happens here in this FNCS, I'm just proud to say that history will be made. Levin broke it down perfectly. This would be Queasy's third FNCS title, each time with a new duo, and not only that, the new duo being their first FNCS title. And I think Thomas HD might be the most deserving one yet to secure that, being the world's, well, having the most top 10s in the world without yet securing that FNCS. So will they be able to do it? The question gets answered now. Battle Bus is ready. Let's get into game 12. És indult a Major 1-nek az utolsó, legutolsó gémje. Úgy látszik, Thomas HD-t és Queasy ismét nem contestelik, ahogy előbb ismét megkapják ingyen Lavislert, ami akár jó és rossz is lehet. Abból a szempontból jó, hogy nem fognak meghalni, viszont abból a szempontból rossz, hogy ha a killeket nem tudják megszerezni, akkor nem tudnak Storm Surge damage-et szerezni, és azzal foglalkozniuk kell. I'm looking to see if there's any changes in the last match, but it looks like it's going to be a similar situation. So it's going to be all about setting themselves up. Azonban Queasy és Thomas HD van egy csapat, csak az szélén van. Misha Tini are going to be the duo that's close by. Gotta be careful though, because Misha and Tini are known to pull out some sneaky tricks and really camp on the way to other players' loot paths, but uncontested, Queasy Thomas, they're gonna spend a ton of time in and around the buildings of Lavish Lair. Úgy tűnik, hogy egyedül vannak, ugye Queasyék, csak lehetséges, hogy azt nem tudják, de most már valószínűleg tudják az építményekből, hogy van rajtuk egy team, és most már nem is egy team van rajtuk, hanem több team, nem, az egy bot. Egy bot az, aki lőtte őt. Itt több team is van egyébként, nem is egy. Itt lehetséges, hogy itt meg tudják szerezni végül majd a elegendő sebzést. OGV és Gino, Tinho, hát ő megölték az egyik csapatot, és Queasy, valamint Thomas HD a másik csapat, akit le kéne győzniük, de nem valószínű, hogy ők fightolni fognak egymással, lehet, hogy OGV-i fogják és kiátrálnak ebből helyzetből. Yeah, that'll basically be the tournament done and over with. And you can see Queasy just watching them like a hawk. Vital information for him and Thomas about when they can actually go for that medallion and the NPC to try to get that mythic loot. Mustache is gonna find a huge treasure trove. Mustache és Malibuka közben lootolják a széfet. Gold loot coming out of the vault. They get the gold hammer pump, a gold striker. They already have the mythic. If this is a game for Malibuka and Thomas off spawn, this is going to be the one where they could take it all. You gotta think what's on their mind right now, Jacob. Last match of the day, pressure on their shoulders. It all comes down to this from the qualifiers, semifinals, first day of grand finals, now the last match of the second day. The conclusion of Major 1. Így van, Malibukánál van egy Legaár, társánál van egy Mythic, közben Queasy megöli Init. Itt van Kidu és Kiro. That gap is beginning to open Szintén. up just a little bit. 2-point differential has now turned into 8-point lead for Queasy and Thomas. But another team that earned the right to be in contention, a big win, uncontested forecast tower, moved themselves into third place with 530 points. Ja, nekik van még esélyük It might nyerni. seem out of
Bár ez egy nagyobb game-et kéne összerakniuk, valamint ugye a másik két csapaton is múlik az, hogy tudnak-e nyerni. Hát elképzelhető az is, hogy egy győzelem nem biztos, hogy elég, mert a másik két csapat jól teljesít, és belekerülnek mind a ketten vagy a top 5-be, valószínűleg nem fognak tudni nyerni. Bár ez a killektől is függ. As all our players here continue to prep themselves for the late game. Dead, gondolom Mongrán és Mr. Savage-re gondolsz. Így igaz, Mongrán és Mr. Savage meghaltak. Ismét. Not sure they got the memo just yet. Still another team looting up the scraps that are left over towards Reckless Railways. 45. helyen végeztek. Rezon és Védel azonban még él. 190 ponton végezték ezt a turnamentet. Mongrálék mondhatni nagyon szarul. Összesen egy killt tudtak összeszedni ebbe az utolsó meccsbe. Pink és Vico közben megszerezték maguknak a tornyot. Mr. Savage 130 000 néző közben. Mi a mocskos, büdös... Mi a fasz? Hogy van ennek az embernek ennyi nézője? Nem tudjuk. Ezt a két streamet akkor már nem is kell néznünk. Azt mondod, Milán, te is jobban végeznéd, jó? Show me. Közben itt van Védál és Rezon. Nekik már nem túl sok esélyük van a végső győzelemre, azonban van még valamennyi. Beszálltak, közben itt a Hen és Ske mellett, ők a másik csapat, akik megpróbálják megszerzni a tornyot, és meg is szerzik maguknak, ami hatalmas előny, ugyanis tudni fogják, hogy hol van a következő storm, és így közelebb, vagy akár a stormban boxolhatnak be. For their positioning, as we look back at Sangil Marius, who did take one of the matches today, they're looking to kind of position themselves in a bit more of an elevated location. And for our previous match winners, Kiro and Kiduo, they've put themselves into a battle. This is not the time. You just had a phenomenal game going down here. Kidu és Koró közben Tyson és Vinóval harcolnak. Tysonnek és Vinónak ez a mai nap egyáltalán nem úgy jött össze, ahogy szerették volna. Ebben biztos vagyok. Az előző napon az utolsó gémet megnyerték, azóta azonban mindössze 4 killt sikerült összeszedniük, valamint kétszer sikerült belenyúlniuk a részben pontokba, úgyhogy tulajdonképpen hasonló pontokon állnak, mint tegnap. 299 ponton kezdték tegnap, ha jól emlékszem, és most 350-en vannak, ami azt jelenti, hogy mindössze 51 pontot sikerült magukévá tenni. Azonban most megpróbálhatnak 8 HP-ra leesik Venó, valaki kilőtte vagy kiütötte az egész build fightot. Malibuka és Merstech is közben fightol Fencing Fieldsnél. Aqua és Noirelli az, aki harcol velük. Hogyha itt meghalnak, akkor nagy valószínűséggel Weezy és Thomas HD nyeri ezt a turnamentet, de ebben még Kidunak és a másik játékosnak a csapattársak is lesz beleszólás, hogyha nem halnak meg ott Tyson és Vino ellen. De úgy látszik, hogy Aqua és Noirelli ki átrál ebből a csatából, és abba hagyják, így befejezik a harcot. Szóval egyelőre Merces és Malibuka biztonságban. Very scary for them momentarily.
But luckily they have the luxury to kind of rotate back to where they were before, find any heals that were left behind, kind of get that HP back up. Thomas Queasy just checking some bushes, better safe than sorry. Even going for some cheeky shots into the distance. You miss 100% of the shots you don't take. And with the amount of sniper ammo that Thomas has, you know, you can kind of go for these Hail Marys. I mean, we saw what Thomas did in a bush at the start of this tournament. Itt van. Az első helyezett csapat, ugye Thomas és Vízi. Reckless Railways környékén vannak. Valahol itt kéne lenniük Jenisnek és Flixinek is. Az első nap második kémia után az első helyen álltak, de azóta csak egy gémet tudtak nyerni, és körülbelül ennyi is az, ami említésre méltó az ő teljesítményben. Vízi és Thomas HD 618 ponton állnak, Merstech és Malibuka 618 pont választja el az első és a második helyen, valamint Hiro és Kidu már csak pár és hát Kidu és Kiru 530 ponton van, körülbelül 80 ponttal az elsőtől lemaradva. Itt van Pablo Vingo és Beviseint, ők se teljesítenek rosszul, jól tudom, ők a negyedikek vagy az ötödikek, az egy teljesen jó helyezés, igaz, hogy sajnos a Global Championship-re elméletileg akkor nem jutsz be innen, de pénzgyeremény itt is elég magas, ha jól tudom, talán vagy 80 vagy 60 ezer, közben Beviseint hallja, hogy itt van a Menó, és Jason is itt van, legalábbis most éppen arra megy. Lehetséges, hogy ki fog alakulni egy 2v2. Elképzelhető, hogy megpróbálnak majd rájuk menni Jasonék Beviseintékre. With 40 duos up, 80 players, we're getting closer and closer to the mid section of the game here. As duos start rotating in, deciding, do we want to be more on that congested side? Do we want to go center? Do we want to stay? Itt van Lunax és Moon, egy bokorban ülnek ketten, őrben. Decisions. I think for everybody here in the lobby, they're beginning to feel the pressure of what this final game can do. Kicsit bagos volt a replayük, gondolom. And that's the interesting thing. Közben itt van Pink és Vico, Reckless Railways-ben. Itt van Merstech. Neki menekülnie kell, ugyanis rájött egy csapat, és a társától pedig eléggé messze volt, Malibukától. Először azt hittem, hogy a társa esetleg már lement földre és meghalt, és egyedül van, de kiderült, hogy nem, még mind a ketten élnek. Malibukát két oldalból szétlövik, Seti és Kemi, valamint a másik oldalra nem tudom, mert az kicsit távolabb van. Próbálnak fölmenni a szigetre, de megakadályozták őket, Kemit szétlövik Malibukáék, most kéne lehet, hogy fölmenni a szigetre, esetleg mielőtt késő lesz, és befoglalják a szigetet, esetleg lehet megpróbálnak majd szerezni egy-két killt, megpróbálnak beugrani Seti boxába. Seti leesett a szigetről, de elkapta az zipline-t éppen, hogy viszont Malibuka így most egyedül marad a sziget tetején. Kami, vagy mi? Ja igen, Kami marad egyedül, de ő is leugrik, és Merstech pedig utána ugranak, ugyanis Kami leesett, de ő nem tudta megfogni a zipline-t, és így sajnos ő meghalt. Ezzel összeszedtek egy killt, és ismét 2 pontos a különbség az első és a második helyezett csapat között. This is big. This is very big for Merstech and Malibuka. That elimination, not only elimination, the knockdown and the elimination is going to be a huge benefit to the damage that they needed. Queasy és Thomas HD még továbbra is mind a ketten talpon.
was just one shot onto a opponent that was low. Azt nem tudom, hogy Lavislerből ők hogyan kerültek ide, közben Rezonék egy killel már egy killel már rendelkeznek, és most keresik a következő kettőt, ugyanis nekik kell egy elég sok pont kell. Swizzyvel és Putrikkal fightolnak, akik egyébként ez alatt a defensive alatt kétszer vesztették el a high groundot, amivel elég sok pontot dobtak el, hogyha meg tudták volna tartani, akkor valószínűleg sokkal jobb helyezéseket érhettek volna el. Mert egy endgame-ről beszélek, hogy endgame-ben vesztették el a high groundot, és amiért vesztettek el sok pontot. Védál és Rezon úgy tűnik fölülnek csak a Wildfire tetejére. Lecsillelnek, megosztják egymással a lootot, megosztják egymással a híleket. So that way when they finally do make a rotation, maybe even in the next zone after that, it gets a pool, not in their favor. They know exactly where they want to rotate to. 451 points as we look aboard. Another duo, Geary's and Hari. Position just away from everybody else, outside of Ruined Wields. 451 points, like I said. Even for those that may not think they have a chance at that first place, they can line their pockets with thousands upon thousands, over $800,000 up for grabs today. And once again, just a 2-point difference. The match started with a 2-point difference, and after a couple of eliminations, we're back at it once again. Third place. Igen, most arról beszélnek, hogy ismét 2 pont a különbség az első két tím között. Thomas HD-nek elég Thomas damage-ük van, 130 pontosabban a limit fölött, azzal el lesznek egy darabig. Ehhez még esetleg egy sniper lövéssel, ha hozzájárulna, jól tudom, Thomas HD-nél van egy sniper, ha hozzá tudna járulni egy sniper lövéssel, akkor valószínűleg meccs végéig elég lenne. Verstappen és Malibukkal viszont annál inkább megvan. 628-al vannak a sebzés limit fölött, nekik már semmi problémájuk nem lesz a meccs végéig. Valószínűleg Kamival és Setivel való fightjuk közben is elég sokat szereztek, ami valószínűleg ott szerezték a legtöbbet ebből a 600-ból. Thomas HD-k viszont már csak 130-al vannak a damage limit fölött, úgyhogy muszáj lenne sniperrel, vagy sniperrel egy headshotot lőni, vagy akár valakinek a boxába beugrani, bár nincsen túl sok játékos itt közel. Ennek a boxába be lehet ugrani, talán mögöttük a kör szélén van egy csapat, vagy akár a körben lehetne visszanézni, mert ott van egy pár játékos, akik a körben vannak, 2 csapat is, ha jól látom, kint van a körben. Egyetlen egyel vannak a damage limit fölött. Hogyha nem szereznek gyorsan egy gyorsan damage-et, akkor nem lesznek. Nem lesz túl jó sorsuk. Ismét egyel vannak, most viszont már 223-mal vannak a limit fölött. Ugyanis meghalt egy pár játékos, és így már nincsen szükség Storm Search damage-re, ha jól gondolom. Bár nem vagyok benne biztos, hogy ez így van. It should even open up that option to take shots on them as they rotate in. But the first thing they have to focus on is making it to zone, as Thomas has lost a bit of shield. Not cracked yet, though. Yeah, forced to stagger in that position. Those are the dangers of rotating on foot. Instead of taking those rifts, you see everybody that was positioned towards Loot Island. Ismét viszont letroppolnak, csak 16-tal vannak fölötte. Sniperrel kéne Thomas H-nek valamit csinálnia, mert ilyen távolról nem nagyon lesz túl sok esély damage-et szerezni, és már 131-el vannak alatta, és jön a kör is. Nagyon-nagyon rossz ez a szituáció számukra.
nincsen damage-ük, csapkodja őket a villám, nincsen shieldje Thomas Age-nek, muszáj lenne hitelnie egyet a sniperrel, 168 vannak alatta, amint ezt kimondtam, már 16-tal fölötte vannak. Thomas Age-nek és Queasy-nek is nagyon kevés HP-ja van, Queasy mindjárt meg fog halni, Thomas Age is csak a medál tartja életben. Muszáj lesz healelniük, nem tudnak egyszerűen damage-et, nem tudtak elég damage-et szerezni ezzel a Storm Surge-el együtt. Sajnos kapták a találatokat és a játékosoktól, és így majdnem belehaltak, de most már vége van, úgy tűnik, a szenvedésüknek, ugyanis le tudtak egy kicsit chillelni. És most, ha jól látom, Phasernek és Kingnek a dobozába próbálnak beugrani, bár nem nagyon sikerül ez eddig nekik. Queasy lemegy a földre. Phasert meg tudja ölni. Vajon beejti-e Kinget a dobozába? Kíváncsi vagyok. Ez most már egy 1v1, azonban Queasyt megpróbálja felszedni a földről. Kinget megölték. Kinget megölte Kiro és Kudo és Kidu. Kíváncsi vagyok, hogy innen hogy fognak visszajönni, ugyanis nagyon kevés életük van. Nem valószínű, hogy túl sok éjjük maradt. És itt van náluk egy jó pár duó. Itt van alattuk Kiro és Kidu, akik nincsenek messze. 8 pontra nőtt a differencia, ugyanis megölte ugye Hazert. Thomas HD. Azt látom, hogy Aqua le van nokkolva, miközben Mersztettség szereztek egy healt, és belekerültünk a top 25 szituációba, a top 25 csapat van már csak hátra, ami azt jelenti, hogy elkezdődnek a placement pontok. Mostantól minden egyes csapat, ha meghal, minden egyes csapat halála után kap placement pontot egy adott csapat. Csak 41-jel vannak a damage limit fölött. Menniük kell, viszont kapják a hiteket. Thomas HD beviszintet látjuk közben a másik képernyőn, aki szintén próbál bejutni a körbe. Azonban Thomas HD-nek már csak 60 HP maradt, lehet, hogy érdemes lenne közelebb menni a csapattársához és bemenni a boxába, hogy tudjon neki tartani, amíg ő heal-el, bár csak egyetlen flotterre volt, és most megkapja viszont a medált is, amivel föl tud healelni, ugye ez a ezt szerencsé, hogy ki lehet dobni, miután Thomas megpróbálja megszerezni a Queasyt megölték, közben Thomas HD egyedül próbál egy killt szerezni, meg is teszi ezt. Nincsen buildje, meg fog halni. Mersztetts és Malibuka az, akik megölik őt, és Thomas HD meghal Malibuka és Mercas kezeitől, és így már szinte biztos, hogy Mersztetts és Malibuka lesz az, akik meg fogják nyerni ezt az FNCS-t. Ugyanis már így valószínűleg több pontjuk van, mint Thomas HD-nek és Queasynek. Kiro és Kudu még mindig él, aki még ők azok, akiknek még esetleg valamennyi kis esélyük van a győzelemre, hogyha Malibuka és Mersztetts esetleg lemegy a földre, amint kimondom ezt, Malibuka meg is hal, Mersztetts közben egyedül marad, muszáj lesz valamit alkotnia egyedül, hogyha Kidu és
Kiro esetleg meg tudja nyerni, vagy azt hiszem Kiro, ugye? Kiro és Kudu meg tudja nyerni ezt a gémet, akkor még van valamennyi esélyük, de nem túl sok, mivel 640 pontja van már Mercesnek, 90 pontot kéne még behozniuk, azt ilyen szinten már nem valószínű, hogy meg lehet oldani, de Merces 4 HP-val marad, benn van a Stormba, túrni fogják, Merces meghal, és minden szem Kiron és Kidun van mostantól, 560 pontjuk van, 640 pontig kell jutniuk, 80 pontot kell, meg kell nyerniük a meccset, és még és még killeket is szerezniük kell ahhoz, hogy meg tudják nyerni ezt az egész FNCS-t. Van még esélyük, nem túl sok, de a második helyre még ugyanúgy hajthatnak, azonban arra sem túl sok esélyük van. Kidu közben lemegy a földre, Kirónak kell a medkit plate hamar elnyomnia, nincsen materiálja, azonban össze tud szedni egy kis refresh-t, ami összesen 5 nem tudta megszerezni a medkiteket, ezt mondja a kommentátor is, véletlenül egy pump shotgun-t vitt el Kirónak, nincs esélye most már szinte megnyerni ezt. Itt van még Vico, Pink most ment le a földre nemrég, Pinket meg kell ölnie, meg tudja szerezni a killt, megvan a refresh, 16 buildje van, el kell használnia belőle egy párat, hogy megvédje magát, megint csak egy pump shotgun sikerült felvenni, nem sikerült sajnos felvennie semmiféle healt. Egyet nincsen buildje, nem tud építeni, 7 csapat maradt hátra, 10 ember, muszáj killeket szereznie, és most hal meg, így ezzel megszerzi valószínűleg a harmadik helyet, közben Cringe és Noms van a high groundon, akik első 10 meccsben kontesztelték Lavislernél Thomas HD-t és Quizit, ők vannak most a high groundon, és ők azok, akik valószínűleg meg fogják nyerni ezt a meccset, közben Mariuszt majdnem megölik, éppen hogy meg tudja menteni magát a medkittel, nem túl sok esélye van, hogy kijusson a körből. 34 HP-ja van mindössze, 24, 14, nincsen túl sok buildje, 3 buildje van, 2, 1 buildje van, valakinek a fal előtt van, kimegy a Stormba, egy duóra próbál rámenni, 14 HP-ja van mindössze, muszáj lesz valakit megölnie, vagy megpróbálnia túlélni, de nem sikerül neki. Itt a 2v2 Antilex, Cringe és Noms, valamint Say, Cringe, Nomzék és Andilexék között fog eltölni a 2v2 az utolsó game győzelméért. Mind a kettőjüknek sok-sok pénzt jelenthet ez a pár pont különbség. Mind a kettejük próbál medkit playt megjátszani. Noms leugrik, de meghal sajnos. Andilex próbál, még egy medkitja van ezen kívül, amit most nyom Cringe-nek. Ez volt az utolsó medkitje, Andilex fogja megnyerni, hogyha nem tudja megölni Andilexet. Cringe talál még egy medkitet, meg tudja, ha be tudja nyomni, Andilex fogja kipikexelni a falat, és ezért meg is nyeri a meccset. Andilex nyeri a mérkőzést. Azt a mindenit. Tartok egy minimális szünetet, és mindjárt visszajönk a leaderboardokra. Thomas HD, Malibuka, Merstash, history repeating itself going into the final game with just 2 points. But we're all left waiting. Who won? That's the biggest question. Of course, Alex was able to clutch up in this game. He's probably lined himself with more money in his pockets. But who went to the global championship? That's the big question. 2 teams from today are booking their tickets to the Global Championship, but only one team is securing that FNCS title. Andalex and Sato secured the victory royale for this last match of the day, but who is the duo that's gonna secure that Axe of Champions? There's only 3 people that can let us know. Let's head right to them. Megnézzük itt a leaderboardot mindjárt. Most már nem lépek át Fortnite-ba megnézni.
Megnézzük itt a leaderboardot. Szóval, ha valamire még kíváncsiak vagyunk, akkor átmegyünk Fortnite-ba és megnézzük ott. But one of them had the game that they needed. And it's so almost eerie to see some of these names coming back a year later. You have both Thomas HD and Malabuka looking to get their first ever major title. But unfortunately for them now, one of them could do it. One of them sadly had to settle for second place. But who will be settling for second place? Thomas HD és Quizy lesz a második, Malabuka és Mertes lesz az első. We're waiting for the leaderboard to come in. Levin, this is so exciting. I mean, this is everything an FNCS should be about. EU never seems to disappoint. And I mean, just to see history rewriting itself with the same characters involved in such a special moment. Thomas harmadik? Nem valószínű. Szerintem Kidunak nem sikerült annyit összeszednie. And that finish is just, oh, you can't write it. You literally can't write it. And that first title just means so much to both of these players. Because both of them, Malabuka and Thomas, have waited so long and will both be wanting it as much as the other. That game was incredible as well. Both teams just had it just so close at moments throughout that game. We saw Malabuka and Mustache trying to fight for that island against Cammy and Seti. They bullied them off it. That was on the edge of my seat for that. That was incredible. We saw, of course, Queasy and Thomas fighting against Phaser and King. Mertes és Malabuka nyerte meg végül az egészet. Mutassátok már a leaderboardot, bassz meg. Léci. We had our own watch party going on in the virtual green room, and you know what? We did not want to wait, and you guys don't need to wait any longer. It's time to see the final leaderboard. Na végre. And who is raising the axe of champions? Mertes és Malabuka. Így igaz, Mertes és Malabuka. Egyetlen ponttal! Nem mondod. Azt hittem, hogy nem volt ennyire szoros azért. Mi a fasz? Azt hittem, hogy sokkal több pont lesz a különbség. A Malabukáik meg is ölték egymást. És ők ölték meg a izét. Thomas és Diéket. Waited a long time for this very moment by a single point in a complete mirror to what we saw in Chapter 4 Season 1. Unfortunately, egy pont mindössze. on the receiving end of the losers medal, the second place medal. Na az. But this time he has made it Az happen for him. nagyon fájdalmas a Thomas HD-nek, basz meg. Meg nyilván a Quizynek is. De a Thomas HD-nek még jobban, mert ő még nem nyert. Mustache and Malabuka, so deserving. When you look at EU history and the greatest duels you've ever had, they were always considered one of them, but they never had the title to really show for it. A Thomas HD egy hellyel tovább él, megnyeri. Malabuka, he will know how Thomas feels right now. He was right there with him last year, and big commiserations to Thomas and Queasy. I mean, they fought so valiantly. At times they felt like the most deserving team. Na ez nagyon durva. Erre nem számítottam. It really is, and what's so exciting is this is a duo that's reunited. I imagine there are other Fortnite players around the world watching and going, maybe I should go back to that duo I really enjoy playing with. Now that we've got separate experience, now we've got learnings, and now we know how to become a champion. Because egy pont. Na ez nagyon durva. De nézzük tovább a leaderboardot. Tudjuk, hogy Thomas HD és Easy lett a második.
Queasy and Thomas HD, because they've also booked their spot in global championships. And this Ez is mi a volt? freshly formed duo. Queasy being one of the biggest brains in international competitive Fortnite, and Thomas HD just soaring to new heights quite literally with that grappling hook, showing the most dynamic sniping we've probably seen in this game, Mini Minor. Yeah, we have. And I mean, we've given Thomas HD so much support and I suppose props this entire week for how incredible he's done. We can't azt hittem, hogy understate how Malibukáig much sokkal Queasy több has ponttal improved nyernek. this event as well, the way that the rotations have come through, the way that he's adapted as an individual and then brought that into a team has been really, really nice to see. We're so used to seeing Queasy up on high, and Levin, we broke it down earlier on in the season, how this duo have adapted to not only just be a high ground team, not only be a low ground team, just be able to perform at a high level, also whilst contested on day number 1 particularly. Really, really great performance of this team. They can't be too disappointed, but knowing both of these individuals, Arra vagyok kíváncsi, végül Rezon I mean, they're gonna be so chuffed with és what Védál you know, the hol season has gone for them. The végzett. pain of this final will definitely linger for some time. They're gonna be going to globals and well deserved. I mean, A you look back all the way nap in the kezdetén ugye trio ők days, voltak Queasy, elől. Thomas and Anas teamed up, and what a team that was, and they loved playing with each other. And after trios ended, Queasy has always 9 said vagy 7. that he would have loved to play with Thomas again. Ja, He loved meglátjuk. playing with him. He's wanted to play with him for such a long time, and when the opportunity arrives for them, they snatched at it, and it's just working out so well. It feels weird to say this, but when you actually look at what these guys represent in this lobby now, they're some of the oldest players in this lobby, right? Both of them 21-year-olds, you know, in the realm of Fortnite, people will be going, oldest, 11, 21, what are you on about? But in the world of Fortnite, all the kids in this lobby are just that kids, you know, teenagers. And these guys have been here for years now, performing when it matters every single time. The talent cannot be questioned, it can't be touched. These guys are class, and class is permanent. Can I just almost sneakily look ahead to global championships? Because last year it was won by North Americans on European soil by Cooper and Miro. We do, of course, have the season 1 major finals for North America coming up later this evening, by the way, so watch out for those. Van, elmentek a picsába, az meg nem mutatják a izét. Szóval akkor megnézzük. Megnézzük, hogy mi lett végül a leaderboardon. Erre, hogyha ezek a biboldók nem akarják mutatni, akkor meg kell nézni magunk. Hát de nem mutatták a leaderboardot, de nem mutatták végig. Szóval, nézzük végig. Egyetlen pont döntött, ugye végül Malibuka és Mercedes nyertem végül a döntőt. Második lett 1 pont lemaradással Queasy és Thomas HD. Hát ez nagyon fájhat nekik most sajnos. Kidu és Kiro végül nagyon szépen följöttek az utolsó 2 mérkőzésben. Nem is az utolsó 2-be jöttek föl inkább, hanem az előtti 3-ba. De szépen sikerült comeback-kelniük. Aztán itt van Marius és Sengild, akik a mai napon 493 pontot szereztek, összesen 563 pontjuk van, ami azt jelenti, hogy tegnap mindössze 70 pontot szereztek. Mindössze 70 pontot szereztek, ami azt jelenti, hogy a mai napon konkrétan szinte biztos, hogy nyertek. Tehát nyilván a mai napon nyertek volna, ha a tegnapi napon kicsit jobban játszanak, de ugyanez igaz Kiro és Kidura, ők is a mai napon 200 vagy 478 pontot szereztek, tegnap pedig mindössze 110 valamennyit, most nem fogok itt matekozni, bazdmeg olyan fáradt vagyok így is, hogy inkább ezt hagyjuk. Aztán végül Vico és Pink szintén sikerült nekik is comeback-elni, 400 pontot szereztek a mai nap, 536-ot összesen. Tegnapi napon, hogyha jobban teljesítettek volna, akkor nekik is talán kijárt volna egy top 3, akár egy top 2. Aztán itt van Pablo Vingo és Bevi Saint. Ők végig ott voltak azért mindegyik meccsben.
Ó, bazd meg, de várjál, nem is a Kiro és Kudu. Ja igen, ők ebben a 3 gémben jöttek föl. Rosszul mondtam, mert nem váltottam át rájuk. Aztán végül 7. helyen végzett Rezon és Védál. Nekik nem jött össze sajnos ez a győzelmük után. Az egyik gémben nem dobta be sajnos Rezonnak a csapattársát, Védált a játék. Ő volt az egyetlen játékos, aki hiányzott a lobbyból. Úgyhogy ez sajnos nem jött nekik össze, pedig a nap elején még ők álltak az első helyen. De már a nap végére nem jött nekik össze sajnos a győzelem, és a 7. helyig visszaestek. Aztán itt vannak a 11. helyen iDrop és Nebs. Jobb helyen végeztek, mint tegnap, de szerintem nem elégedettek teljesen a teljesítményükkel. Lehettek volna jobbak is itt az utolsó 4 gémet, vagyis hát az utolsót, a 4. és a 3. gémet, ha egy kicsit jobban megtolják, akkor lehetett volna ez egy 10., 9., 8. vagy akár egy 7. hely is. Így igaz. Aztán Taysen és Vino a 2. helyen kezdtek a mai nap folyamán, végül 15. helyre sikerült leesniük, a mai napon pedig összességében csak a 37. helyet szerezték meg, 105 pontot tudtak szerezni a mai napon, ez egy nagyon-nagyon rossz teljesítmény tőlük, és a 15. helyen végeztek végül. Flixi és Janis, amint láttuk, nekik 2 game az, ami említésre méltó, a 2 darab elsőjük, a tegnapi 2. game és a mai 4. game. A tegnapi 2. game után az összes game-ben meghalt a Offspawn, és az előtti és a mostani game után pedig szintén meghaltak pont nélkül mind a 2 maradék game-be. Azelőtt volt 1-2 jó game-jük talán, 12., 17. hely, de azon kívül nem tudtak sajnos semmit csinálni, pedig az első nap 2. game után ők még az első helyen álltak, összességében visszaestek a 16-ra. Aztán itt van még nekünk Aqua és Noah Riley, hiszen a 23. helyen végeztek, ha jól emlékszem, ők már legalább 3 vagy 4 game óta ugyanezen a helyen állnak, meg is tudták ezt tartani, szerintem egyáltalán nem lehetnek elégedettek ezzel a teljesítménnyel, képesek lennének ők jobbra is. Talán még össze kell szokniuk, talán nem jöttek úgy a gémek, ahogy kellett volna. Itt egy 5. hely, ami becsúszott nekik, meg egy 15. hely, az nem volt annyira rossz. Talán ennyit tudok mondani. A legelső game győztese tegnap ez a csapat, Loki és Shah. Ők nekik se jött össze, úgy látszik utána ez a verseny. Az első 4 game a mai nap nagyon rosszul sikerült nekik, az utolsó 2 game viszont tudtak egy viszonylag szépet comebackelni, talán ezzel megmentettek jó pár pozíciót. Itt lejjebb még megtalálható Kami és Seti. Ők nekik egyáltalán nem jött ki a lépés a mai nap, meg a tegnapi nap se. Egy 7. hely 3 kill-lel, ami fölírható talán a nevük mellé. Ez talán a legjobb helyezésük a mai és a tegnapi napon összevetve. Szerintem tőlük láthattunk már jobb teljesítményt is bőven, de majd talán legközelebb összejön nekik. És hát itt lent már csak Mongrál és Mr. Savage-et tudnám kiemelni, meg talán még a Phaserrel és a Kingről fogunk beszélni. Hát nekik semmi nem jött össze, se a mai nap, se a tegnapi nap. Konkrétan mind a 2 nap egy-egy olyan gémjük volt, ami számításba vehető, a mai 10. hely és a tegnapi 7. helyük, amit össze tudtak szedni. Gyakorlatilag a 190 pontból szerintem 150-et abból szereztek, a többi meg talán az 1-2 kill, amit össze tudtak szedni a haláluk előtt. És itt van King és Phaser, tőlük is szerintem mindenki többet várt, ugye ők most költöztek át Európába csak azért, hogy bizonyítsák, hogy nem csak Brazíliába tudnak, a brazil szervereken, tehát a dél-amerikai szervereken tudnak ők győzedelmeskedni, hanem tudnak ők Európában is teljesíteni. Hát sajnos ezt nem sikerült bebizonyítaniuk. Nem tudom, hogy mi lehetett a
probléma, ami miatt nem sikerült kivitelezni, talán még új volt a hely, meg kell szokniuk az új otthonukat, hozzá kell szokniuk a környezethez, stb. Lehet, hogy honvágyuk van, talán, ez mondjuk nagy fasság, amit most mondtam, tehát lehet, hogy még nem szoktak hozzá a környezetükhöz, de majd esetleg a következő vagy az utáni versenyen jobbak lesznek. Hát itt nem tudom, hogy itt az utolsó csapat azért mit csinált. Az average placementjük, az nem tudom, hogy 19. Tehát, hogy... mi? Average placement, az hogy lehet 19? Szerintem egy kicsit bugos. Nem baj. Igazából azt írja, hogy 6 pontjuk van eliminációból, 0 placementből és 16 pontjuk van. Ez egy kicsit érdekes. Itt is azt írja mondjuk. Itt is furcsán írja egy kicsit a helyzet. Na mindegy, ez egy kicsit bugos szerintem. Most erre nem igazán szabad hallgatni. Na mindegy, hát akkor ennyi volt. Mersztecs és Malibukának GG a győzelemhez. És hát ja, valamint Tysonnek és Easynek is GG, hogy sikerült bejutniuk a Global Championship-be már a mai napon. Ja, úgyhogy ja. Hát érdekes volt, nagyon izgalmasak voltak a meccsek, úgy gondolom. Ti mit gondoltak? Szerintetek megérdemelték a győztesek a győzelmet? Vagy másnak kellett volna nyerni? Mit gondoltok úgy általában a teljesítményekről? Ugye itt még lesz NA, azt már nem fogom közvetíteni, bezzeg, mert kicsit már. De vagy a mindenki? Ja jó. Akkor mindenki szerint igen? Jó. Kiváló. Na, hát akkor srácok, remélem élveztétek. Volt csatornán szerintem talán hónap kin lesz. Már nem biztos, lehet, hogy holnap után. Aki nem tudná, az felkiáltójel VOD. Köszönöm szépen nektek a figyelmet. És köszönjük a Dodát Milánkának. És találkozunk holnap. Na, szevasztok, jók legyetek. Ciao.